uraim! Ez itt a Morning Show! Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Újra az éterbe robban Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Határtalan jókedv, végtelen vidámság. A Morning Show támogatója a Vodafone Red végtelen csomagja. Morning Show. 6 óra múlt 10 perce, jó reggelt mindenkinek, hello! Hello! De barna vagy, hello Jani! Sziasztok, jó reggelt! Jó színed van, jó Isten! Hát ilyen az ember a szabad téren, tudod, tölti a hétvégét. Kint felejtettek? Kint felejtettek, meg tudod, most már vannak kerthelyiségek, nem kell lemenni pincerendszerekbe és egyéb helyekre, ki lehet ülni egy jó freccsel, és akkor ezért, de te se panaszkodhat. Na, én is Balatonon voltam, még napozni nem naposztam. Kint felejtette? Engem. És még téged is, rajtad is látszik, vagy nem? De volt. A heti 3 perc szóli. Az gyerekek, ez a Justin Bieber-i kora reggel, ez egy ilyen emberiség elleni bűncselekmény. Nekünk is megrázó volt, magára hagytam Zsült, ez nem én tehetek róla. Ez szörnyű volt. Beauty and Beast. Ez valami elképesztő volt. Na mi újság, hogy tehát a 3 nap? Jó volt, sűrű volt, volt benne minden. Az égvilágon, videózástól kezdve, természetjáráson át, tévénézésen keresztül, hogy minden. Hogy ünnepelt a szülinapos, kezdjük itt. Ja, igen, tényleg. Az volt pénteken. Már el is temettem ezt a dolgot. Ne haragudj, hogy feltettem 43 lettem. Nagyon szépen köszönöm először is azoknak, akik a Facebookon, vagy SMS, vagy e-mail formájában, vagy akárhogyan a vállamat megveregetve személyesen felköszöntöttek, nagyon jól esett, nagyon jó volt. Hát, ahogy mondtam, elmentünk gyakorlatilag a legjobb étterembe. Lőrincen. Volt hely. Volt hely. De rendeltünk időre, odaszóltunk, persze, igen, mondtam is Sebestyén Balázsnak. Na, szépen, persze, így mindig van. És aztán mondta, jaj, sajnos nem tudott eljönni a mester. Na mindegy, de ha már itt vagyunk, akkor gondolom. Akkor beülök én. Ilyenkor dobhatod be azt, hogy te viszont rendes vagy, mert ugye nem te jöttél volna, de hogy a Bali lemondta, akkor te bedobod magad, hogy azért legyen forgalom. Persze, tehát, hogy vagy itt te. Megoldották a dolgot, nagyon jó fejek voltak, mégis is meglepetéssel is készültek. Halál jó arcok voltak, mert a végén megkérdezték, hogy kinek lesz a desszert, és azért volt fura, mert egyikünk sem rendelt tortát, nem mondom, már sejtettem, hogy ott valami kis meglepi lesz belőle, biztos beleraknak valami lángoló akármit, vagy csillagszórót, vagy ilyeneket. És hát mivel 3 olyan jellegű desszert, azt hiszem, egy somlóit, egy gesznyelet, meg egy, várjunk, csak azt hiszem, hogy valami mangóhabot rendeltünk. Én már kíváncsi voltam, hogy fogják megoldani a dolgot, mert mondom, sejtettem. Aztán kapott a gesznyelet pürém egy kis lángolnivalót. És volt lámpaleoltás, és pincérek tapsolnak is, énekelnek? Nem, mert hogy egy óra körül volt, vagy dél körül, úgyhogy mindenkinek be kellett csukni a szemét az étterem. De nagyon aranyosak voltak. Tudod, hogy van ilyen, hogy leoltják a lámpát, van. És akkor ott mindenki énekel. Itt nem tudták megoldani sajnos. Elég költséges lett volna a dolgot így abszolválni, de hogy mondom, egyébként nagyon helyesek voltak. Aranyosak, 5 perc múlva hozták a fotót, rendesen bekeretezve, ilyen kis tokban, boldog szülinapot kívántak, úgyhogy nagyon-nagyon jó fejek voltak. És kezdjétek el, hogy rajtam keresztül küldtek a Tibinek egy fotót, ami még a krisztalos időkből származik, amikor átvettek egy aranyzsirádiat. Attila, az egyik nagyon kedves pincér, küldte, hogy hozzam el a Tibinek, hát ha megismeri magát. A pufi fiú. Atyaisten. Ezt megmutatom neki, majd dedikáltatjuk, ő aztán visszaviszem az étterembe. Atyaisten. Hát azért igen, ez a klasszikus. Kinézett terén erős kihívásokkal küzdött, azért igen, azt lehet mondani. A klasszikus dugdal a gyereket itt a kasszatibi kép. Kicsit túlnőtt haj, göndörödő fürdök. Szörnyi ruha. Hát az arcszerkezet azóta jó, ez 82-ben készült. Persze, azóta rengeteget változott, azt nem mondom, hogy szépült, de hogy egyébként tényleg nagyon aranyos volt. Úgyhogy mondom, ez nagyon kellemesen telt meg, hát volt egy csomó olyan esemény a hétvégén, ami miatt érdemes volt a tévé elé is leülni, de ezekről szerintem majd később, meg fönn voltunk egy picit a Mátrába, aztán ott hédereltünk. Szálloda? Hát csak egy napra felugrottunk, igazából nem is szállodába bementünk, megkajáltunk, ott van egy nagyon jó kis étteremmel ellátott, nagyon jó kis szállod, és akkor mellette van egy kalandpark, és akkor oda elmentünk. Nem, csak egy nap. csak egy délután. Lejön a Mátráról. Na, és mit szóltok Alexhez? Gratulálok. Igen, ügyes, megszerették. Ugye, hogy mióta mondom én, hogy van abban a dalban valami, és nem hittétek el, nem hittétek el, hogy abban a dalban van valami. De erről majd később részletesen akarok beszélni, mert azért van miről szerintem, úgyhogy majd erről beszéljünk mindenféleképpen. Holnap jön? Nem ér rá, pihen. Nem tudod, vagy nem jön? Kipihenni a stresszt. Nem jön? Nagyon seggbe rúgjuk. Miért? Azt mondta, hogy nem akar hozzánk bejönni? Nem, én nem szeretek. Reszkesetek ballábbal kelt. Fú, de szarnapunk lesz. Már előre rosszul lesz az öregem.
Laci ballába kell. De minden esetre annyit el lehet mondani, hogy megint működött a legendás finnugor barátság. Elég sokat köszönhetünk finn barátainknak. Maximumot adtak? Hát ők sokat adtak, azt hiszem 12-t. Németek talán. Is maximumot németek adtak. A németek kollégák nem adtak egy pontot sem. Ja, ők soha nem szoktak, hát a közös történelemről való tekintettel. Igen. Amiből rengeteg sérelemmel léptek. Hát tényleg, ki. Ők jártak marha rosszul. Gyerekek, komolyan menedzsernek kell mennem, hát nincs más választás. Hogy megérezted, hogy ez sikeres? Már mióta mondom, hogy ebben a dalban van valami? Hogy ez valahogy működik. Hogy ebben van valami, ami a másban is. Én megnéztem az elejét, hát annyi szardalt, ami ott az elején volt, az egyszerűen már felháborított. Ez egész rendezvény tényleg. Egy ócskaság. És az összes rossz dal közül ez a dal, ez kiugrott. Ez más volt. Más volt. Ez más volt. Volt így van. Szóval, hogy ez egész egyszerűen működik. Nem tudod megmondani, hogy mi. Bármikor, ha a telefonomon lejátszom, vagy szól a rádió, vagy a kocsiba, vagy a tévébe, a gyerek oda megy és hallgatja, és tátott szájjal. Most nagyon sokan állítólag így vannak ezzel, hogy valami van ebben a dalban. És nézd meg, a legjobb férfi előadó lett Magyarországon. Mert eddig tizedik nem volt soha senki pasiban. Csak a Rúzsa Magdi, meg nem tudom. 9 Friderika volt. Friderika volt, Bayer, igen, a legjobb. Friderika. Azt nem is emlékszem a produkciójára, de még fiatal voltam. Tehát a legjobb férfi előadó lett az az ember, aki egyébként a bulvár össze-vissza ócsárolt, de nagyon sokan lehúztak a celebek. Szétfikázták a Facebook, amikor megnyerte. Felháborodás volt. Érted? A bulvár mit hoz le? Az ócska bulvár. Mikor tizedik lesz, legjobb férfi előadó, nem nyert Bay Alex. Hát tényleg elmennek a picsába. De nem így van. De hogy lehet neki, ilyen gusztustalanok és ilyen rohadékok? És képzeld el, hogy ebben a srácban simán benne volt az ötödik hely, ha tudna énekelni. De jól énekelt el. Nem énekelt, jó, hamis volt. De hát figyelj, izgult egy kicsit. A Wolfkati is hamis volt, amikor a kedden énekelt a válogatóra, és aztán már utána igen. Szombaton jól énekelt. De azért az a Kati bizonyított korábban számtalanszor, hogy tud is énekelni, Alex meg azért nem. Miről beszélünk? Alex tizedik lett, Wolfkati 22. Ebben igazad van, de hát... Mert ez egy dalverseny, azért lett így. Tehát ott a dalt díjazták. Így van, a dalt díjazták. Persze. A dal az működik. Ez a dal, ez működik. De hogy ugye azért Alex még nem bizonyította be, hogy ő tud is énekelni. Tehát, hogy még eddig nem hallottunk tőle olyan nótát, így, mint Bay Alex. De nem kell. Ahol kérezteni a hangját. Vigyis mindenki ez a stílusa. Persze, nem továbbra sem szeretem ezt a számot, nem is szeretem korábban se soha. Hát nyilván azért, mert ugye egy magyar gyerekről van szó, az ember szurkol neki, és én nagyon örülök az ő sikerének, meg szurkolok neki, hát ízlések és pofonok. Én pont fordítva vagyok vele, mint a Jani, én szeretem a dalt. Nekem semmi bajom nincs a figurával, ahogy kinéz, mert azt is nagyon sokan ugye meg szokták firkantani, hogy néz ki ez a fiú, azzal sincs semmi bajom. Nekem annyi hiányzik, mint ezt már többször jeleztem, hogy a tiszta Kodály és Bartók országában lépjünk rá arra az ösvényre, ami a tiszta hangok felé vezet. De látod, hogy nem kell. De hát, hogy nem kell. Az izgalmas, hogyha majd ráérsz egyszer egy szolid délután, van 3 percet, hallgass meg a Friderika dalt, mert nem emlékszel már rá. Az pont ugyanezért lett jó helyezés, mert különleges volt. Igen. Egy szál gitár volt, meg a Friderika elénekelte, hogy mennyire szomorú, és pont... És valami működött. Igen, és működött. Figyelj, én néztem, belenéztem, nem tudtam végignézni meg a pontozásba, egyébként már bele is aludtam, tehát én nem bírtam, ki Balatonon voltam, nem tudtam egyszerűen fönnmaradni olyan sokáig, de hogy ennyire tek rossz dal, ami ott lement, ilyen felejthető, ilyen ócska, ilyen rosszul előadott, ilyen fosok, de tényleg, mert hogy ez volt, tehát egy olyan dal nem volt. Én 10-et láttam az elején, vagy 8-at. Hát az valami, tehát ez az egész borzalom. Az egy borzalom, ami ott történt. Nem? Hát ez így sikerült. És ahhoz képest meg mindig vártam, és tudtam, hogy az Alex milyen dallal jön, ahhoz képest egyre jobban beszéltük a Viki, hogy ez jó lesz. Hidd el, ez működ, ez jó lesz. Mert hogy ennek működnie kell. Na most mit csinálnak a celebjeink? Persze most mindenki felsorakozik és gratulál azok, akik egyébként meg amikor meg tizedik vagy bejutott, akkor meg a Facebookon ugye nagy kiírással felháborító, skandallum, nem? Mi, ha már ott van meg, ha már tizedik lett, legalább hadd gratuláljanak. De persze. Na most gratulálni lehet, attól lehet, hogy a véleménye ugyanaz, mint eddig, nem? Nem, hogy nem oda, hogy... Tessék, hát nem, mert olyanok is gratulált, meg olyanok is írtak, hogy szép volt, meg igen, meg hát tényleg örüljünk együtt, meg nem tudom, akik egyébként előtte meg olyanokat írogatják, hogy mi ez a fos, miért ez megy, Kálai Szanda, ez mi a izé, miért nem az megy, Gigit kell küldeni, érted? Most meg izé kiírtak ilyen hosszú, ilyen nagy posztokat, hogy milyen jó a Bay Alex. Megszerették. Lehet megszerették, igen. Na mindegy, azért ez az egész Alex jelenség, ez egy tanulságos dolog volt, de majd akkor erről beszélünk valamikor később.
Na és a Balaton egyben maradt, hogy ott voltatok hétvégén, vagy... Családi volt. Oh. Ja, oh, de akkor használható állapotban van a Balaton felvéli továbbra is. Még csak, bele sájtam, úgyhogy... akkor nem is volt buli. Teljesen családi hétvég volt. Füred, Csopak, Tihany, kézműves vásár, meg ilyen gyerekek, meg nagyon, nagyon jó volt. Jó, csak mert pénteken, amikor mondtad, engem hívtak onna, hogy az a szokásos éves fiú buli, vagy tényleg az, az nyár. Az nyár. Az nyár. Jó, az majd nyár. Előre oda szólunk nekik, hogy... Jó, és hogy mondod, írjuk föl szabadság. A Szabi nyárra. Szabadság. Nem, tényleg kell beszélni, mikor akarunk, meg hogy akarunk nyára menni, mert már apartmant kell foglalni, meg házat bérelni, meg minden, úgyhogy... Dübörög, a balatoni szezon nem lesz pecó. Mit szóltok ahhoz, hogy a világ legszebb kutyája magyar, jó bobtél? Semmi? Rohadtul nem érdekel. Ne hülyéskodj. Ez ó, most olvasom, de hogy valamilyen szőrmók, aminek nem tudott, hol az eleje, vége, nem tudott, hogy melyik nyert, vagy hol van, miért bobtél, vagy miért? Igen, te találkoztunk vele. Igen. Székesfehérváron. Mert hogy ez Vörös Zsuzsánának a kutyája. Az nem most volt. Nem most volt. Már akkor is egyébként ilyen esélyes volt. Tehát a saját kategória, a saját fajtájában, vagy nem tudom, hogy szokták ezt mondani, ott már nagyon szép sikereket ért el, és akkor behozták hozzánk az üvegstúdióba. Akkor megnéztük. Tudom, emlékszem. 2 éve, 3 éve valamikor. Kettő. És mit szóltok az Erős Zsolthoz? Hát az kemény, nem? Na, az már egy picit közelebb áll a szívem, ez a bobtélnek is nagyon örülök, meg tényleg gratulálunk a Zsuzsának, meg a kutyának is, de hogy az azért az egy nagyon nagy dolog. Gyakorlatilag a világ 8000-esei közül, mert hogy ugye annak idén ezt az expedíciós sorozatot azért hozták létre, hogy a világ összes 8000-esén járjon lehetőleg tisztán, tehát oxigén felhasználása nélkül a csúcson magyar hegymászó. Ebből a 14-ből 12 most már megvan, tehát megmászták most hétvégén, azt hiszem, hogy tegnap olyan magyar idő szerint 1 óra körül a Kanchenjungát, és akkor már csak 2 van hátra, az Annapurna és a K2. Már jönnek le, azt olvastam, hogy jönnek le, csak meg is vannak már? Igen. Előkerültek? A csúcs előtt egy picivel megálltak, ugye Nepálról van szó, és ott nagyon komolyan gondolják ezt a dolgot, hogy azért nem kell meghágni idézőjelre a csúcsot. Egy picit alatta megállnak, ezzel is kijelzve a tiszteletüket, a nepáli kultúra iránti tiszteletet, és akkor utána természetesen el is indultak lefelé. Hát ez hatalmas dolog. Nem mész föl az utolsó méteren? Nem. Egy pár méterrel lejjebb egy kicsit megállnak, és aha, akkor ott időznek, és akkor utána indulnak is lefelé, mert hát ugye általában magának a csúcsnak a meghódítása az, igen, akkor válik érvényes, amikor ugye oda-vissza megtették a távolságot, tehát lejutottak az alapjából. Meg a lefele út mindig nehezebb. Igen. Azt mondja, hogy téte nem lépnél föl, ott vagy 1 méterre a csúcsról, tehát ott ugye 8111 méteren vagy, és 112 a csúcs, nem mész föl. Hát nem, mert ha kiderül, akkor nepáli szélsőségesek lent várnak. Megbüntíznek. Meg ott 1 méter azért más időintervallumot kap, tehát az utolsó, mint tudom, 10-15 méter, az lehet, hogy még így 1-1.5 óra. Ja, és nem fér bele. Tehát ott ilyen 1 méter az ilyen lehetetlen távolságoknak tűnik, tehát kicsit más. De ez nagyon szép eredmény. Hihetetlen nagy dolog. Egy fiatal mászó is felement, akinek azért még nincsenek ilyen eredményei, és ő is följutott, és azért az nem semmi. Ilyen nemzetközi csapattal mentek, azt olvastam, hogy voltak ott benne szlovákok, meg nem is tudom, franciák, vagy nem tudom kik, de hogy egy ilyen nagyobb csapatra csatlakoztak rá. Ráadásul ugye megnézített a dolgokat az, hogy a serpák nem rakták előre, nem készítették be azokat a biztosító köteleket, amiknek a segítségével az utolsó szakasz megtehették volna, tehát gyakorlatilag biztosítás nélkül másztak fel a csúcsig. Ezek a serpák se régiek már. Nem. Miért nem? Azért vannak, gondolok, hogy kaptak előre előleget, és akkor bekarmoltak. Kicsit azt elverték. De mi volt, hogy nehez egy nap a pálya korábban legyen? Hát ez még nem derült, majd elmondják. Úgyhogy nem voltak ott a kötelek, ők pedig úgy döntöttek, hogy akkor ennek ellenére is felmennek, ha már ott vannak. Mert azért nem egyszerű a logisztikája egy ilyen kis túrának. Ha miért nem mondták a serpának, ugorjál már le 5000-re a két kötélre, fiam. Visszajössz, és megbásszuk. Na mindegy, szóval ez tényleg nagy dolog. Ez nagyon nagy dolog. Ráadásul ugye hát protézissel, szóval itt ugye arról van szó, hogy ezt meg aztán végképp nagyon kevesen csinálták. És meg, hát tiszta mászás, ugye? Igen, palac nélkül. Hihetetlen nagy dolog. Volt még egy sportteljesítmény, amiről egy fél mondatot szeretnék mondani, egy viszonylag kevés ismert sportágról, a crossfitről van szó, de hogy ebben egy gyakorlatilag Európára szóló sikert értünk el, egy Kovács Laci nevű srác. Európa bajnok lett, így van, igen, gyakorlatilag megnyerte a regionális selejtezőt, ezzel megváltotta a repülőjegyét a világdöntőre, az Egyesült Államokban. Ez egy hihetetlen nagy siker, azért, mert hogy gyakorlatilag ebben a sportágban háttérmunka
munkanélkül nagyon-nagyon kevesen tudnak idáig eljutni, mert iszonyú összetett, nagyon fontos a táplálkozás, nagyon fontos az edzés, tudományos alapok, stb. Irgalmatlan munka, és ez a ceglédi srác ez így jött így gyakorlatilag a semmiből, már tavaly is egyébként esélyes volt, de idén aztán úgy odapokolta magát, hogy maga mögé utasított gyakorlatilag mindenkit Európában. Mi az a crossfit? Ez egy nagyon komplex, ilyen funkcionális edzésforma, amit hogyha csinálnál fél évig, Feri, akkor utána térben csúszva jönnénk be reggelenként mindig, és imádnánk. Ó, nagy Rákóczi Isten, mutasd meg a kutyás izmodat. Én most megyek erre egy ilyen. Crossfit? Aha, szerdán este. Kezdem, megnézem, egy hónapot járni. Csütörtökön nem jön. Igen, valószínűleg nem fog tudni járni se, de most el akarok menni. Járnak néhányan is, és meg akarom nézni, hogy milyen. Súlyzózol vagy ugrálsz? Mindent. Gyakorlatilag mindent így van. Van benne súlyemelés, van benne kettlebell, van benne atlétika. Gyakorlatilag az a lényeg az egésznek, hogy minden napra vannak úgynevezett vodok, ez work of the day, nek a rövidítése. Gyakorlatilag minden egyes nap megvan egy penzum, és mindig más csinálsz. De egyszerűen megunhatatlan a dolog. Tehát van benne kötélmászás. Van benne csinálni valami? Nem, hát attól függ, hogy mennyire veszed komolyan. Így van, meg hogy mennyire vagy már profi a dolog. Mondjuk hetente háromszor elmész, és akkor úgy vannak összerakva az edzés programok, hogy mit tudom én, egyik nap kötélmászás, másnap szakítás, lökés, guggolás, fekvőtámaszok, gyűrűn, stb. Tehát hogy ezerféle dolgot csinálsz, egyszerűen megunhatatlan. Igen. És egy jó edzővel gyakorlatilag csodákra vagy képes. Az bizonyítja be a sportnak, hogy nem kell két órán keresztül izzadni bent egy unalmas konditeremben ahhoz, hogy mondjuk látványos fejlődést érjél el, gyakorlatilag olyan izmoknak a megdolgozása, amiket a hétköznapokban is használsz, mert hogy ugye a tricepsedet meg a melledet annyira nem használod mondjuk így a hétköznapok olyan sokat, látványos meg szép, meg jól mutat a strandon, de hogy egyébként meg nem annyira. Ezek a srácok meg... Úgyhogy le a kalappal előttük, hát a Kovács Laci előtt meg mindenképpen, hát gyakorlatilag ott lenne a világ élmezőnyébe, úgyhogy hogy ott áll egy csomó északi mögötted, melletted, alattad, hihetetlen. És óriási show. Az egyik sportszergyártó szégész felkarolta néhány évvel ezelőtt, és gyakorlatilag egy akkora őrületet csináltak belőle, hogy hihetetlen. Úgyhogy bravo. Ha nem lenne ez a fél éve beígért speed fitness-em, elmennék veled, Bali, de tudod, ez még egyelőre. És ráadásul itt van. Ráadásul itt igen, azt még meg kéne csinálnod egyébként, szóval azzal még lógsz azzal a spinningeléssel. Nem engedtem el. Azért. Vagy spinning, igen, ez itt tényleg. Speed fitness, én ilyen speed fitness. Ne rohangáljuk. De és igen. Hát itt ül az asztalon a Masters versenyek leendő. Leendő nagysága is Sebes Tibalás. Hát nem akarom, én csak a kondimat akarom egy kicsit még jobban. Ez arra tökéletes. Még jobban felhozni. Jobb nincs is rá. Már nincs baj a kondimmal, de hogy még jobb legyen a kondim. Hogy állunk játékkal? Hát így hét elején 0-0. Nem akarom emlékeztetni a nagy közösséget, hogy a múlt hetet úgy buktuk el, hogy öröm volt nézni, tehát semmi nem történt. Kedv van. Szerényebben nevetünk majd. Igen. Sátán kaca és sátán kás lesz. Ez nem hangzik túl jól. Hát, és most ráadásul két hetet vesztettünk el, ugye? Bocsánat, még egyszer hangsúlyoznám, hogy az első hetet azt a kitelepülés miatt a Janival megbeszéltük, hogy adjunk ajándékot a hallgatóknak. Igen, ez beszéltünk. Így volt, ezért vesztettük. Ja, hogy legyünk jó fejek. Igen, legyünk puhák. Legyünk puhák, legyünk jó fejek, mert mégiscsak kitelepülés van. Persze. Jaj, tudjátok, már egy fontos dolog történik. Bizony. Nem is vagyok nyugodt annyira, igen. Bizony. Ki kell választanunk ugye az AXE játékunk feladatát, hogy mit csinálunk meg záros határidőn belül. És hát ezt tulajdonképpen meg kell beszélnünk 8 óra után, hogy mi legyen a feladat, hogy csináljuk, hogy bonyolítsuk, mit csináljunk pontosan. Elég elvetemült ötletek vannak, úgyhogy bármelyiket is választjuk, nem kapaszkodnunk kell, hogy meg tudjuk sorsolunk csinálni. Sorsolunk, vagy lehet azért megbeszélni, hogy mi legyen egyáltalán. Mert abban sorsolunk, hogy csináljuk. Hogy mi legyen a leosztás? De hogy a feladat. Na, sorsoljunk, mostanában elég jól jövünk ki a sorsolásból, te is, meg én is, Balázs kevésbé, de hogy egyébként a szája nagyon szép. Egy jó kis hialurós avaszáj feltöltése, nincs ezzel baj. Bementem ebbe a Lőrinc étterembe, azt pincérek ezzel kezdték, mielőtt, illetve miután felvették a rendelést, hogy na, és nagyon látszott a száján. Sírtuk a röhögéstől, nagyon látszott. Hát mondom, nem elég. Nem, sajnos nem. Az a baj, kibeszéltem sokszor a fényből. Szóval, hogy ma ezt el kell dönteni, hogy mit csináljunk akkor ugye az AXE játékunk keretein belül. Ugye a játék lényege annyi volt, hogy ötleteket vártunk az AXE oldalán, meg a Facebook oldalunkon, hogy
hogy milyen elvetemült ötletet csináljunk meg, amivel mi is hősök lehetünk. Ugye van az Axe-nak egy ilyen hősös játéka, hogy ki lehet jutni az űrbe. Igen. Az egyébként nem akármi. Óriási. Az egy óriási dolog, óriási. Hogy Európából kiválasztanak egy embert. És hát ugye elolvasva a különböző ötleteket, azért az ember egy picit elbizonytalanodott, hogy valójában a hallgatóink szeretnek-e minket. Igen, szörnyű dolgokat írtak. Na mi aztán megbeszéljük, hogy magát a feladatot is sorsoljuk-e. Vagy csak azt, hogy ki milyen részt csinál belőle, és a feladat, ezen a feladatot legalább válasszuk ki mi. Jó. Nem? Igen. Szóval legalább annyit adjunk magunknak, hogy akkor rábökünk valamelyikre, hogy most akkor mit csinálunk. Hogy azt mi válasszuk ki. Jó, legyen. Aztán a többit majd eldöntjük. Na jó, van, lehet jelentkezni játékra. Jó, az SMS számot mindenki tudja, 0-670-645-0-0-0-0. Mi pedig jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show. 3:47, múlt pontosan 4 perccel, hello mindenkinek. Lerobban DKV busz, kell kerülgetni a Szilágyi Erzsébet fasoron. Jó megint hallani titeket. Zsuzsi, így nekünk, köszönjük. És a külső Bécsi úton már most áll a forgalma Solymári Ossani. Kerüljön, aki tud, írja nekünk Kata. Én nem hiszem, mint egy ilyen Laokon szoborcsoport. Érte, annyi kábel van itt, hogy az olyan hihetetlen elveszek benne. 17. kerület Ferihegyi út, kereszteződés, sötétek a jelzőlámpák, Anikó küldte nekünk, és még egészen korán reggel jött, hogy nem jött semmi, felejtsétek el. De becsésen kábellopás miatt kicsit késtek a vonatok. Hello Anna, mi van? Szia! Benézhet. Mi van? Benéztem. Lefagyott a telód kint, vagy mi van? Nem működik? Ó, dübörög minden, de mégis innen telefonálok. A gazdaság dübörög, tudod? A gazdaság. Jaj, megfáztam a hétvégét. És most jöjjenek a belföldi hírek. Igen. Az SMS, én akarok játszani, B meg, az milyen mi? Őszintén. Az megy, mely esélye van bekerülni. Őt hívod? Nem, hát késő hír. Hát meg kell tanulni, hogy hamarabb kell nézni. Hát meg talán nem ebben a stílusban, szóval, hogy igen, én értem, hogy késő, az is egy nyomós ér, hogy későn ír, de hát azért szól még a játék ellen egy-két dolog. Na, gyerekek, jó ez a kedd, nem? Hogy kedden indulunk. Nagyon jó. Szeretem, a hétfő annyira nyomasztó, de a kedben már van valamiféle ilyen fény az alagút végén. És itt a tavasz is. Milyen jó, hogy nem dobtak ki anyukád ezt a ruhát, nem, Anna? Ja. Hát ez még... Minden a divatban, minden újra visszajön mindig. Tehát egy 62-es modell, az jó tud lenni 2013-ban. Akkor a legjobb, még a kredenc volt letakarva ezzel. Há, jó ez. Konyha ruhát vettél fel? Azt igen, mosogató gondot. Az meg vagy csütörtök, a 17 fok lesz? Nagyon durva. Hajnalban vagy napközben? Napközben, jó, olyan hideg lesz a hét másik felében, hogy mintha március lenne. A legsúlyosabb, én utána olvastam, hogy tényleg igaz-e, mert nem hittem a szememnek, hogy lehet, hogy az ország leghidegebb pontján ezen a héten 3 fok lesz. Cudaridő az lesz. Milyen? Cudaridő lesz a hét második felében. Na jó, valakivel már is játszunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, egy hallgató és egyetlen szabály. A Morning Show arénájában Sebestyén Balázs, Rákóczi Ferenc és Vadon János várják az új kihívókat. A csatát 4 tiltott szó dönti el. Fekete, fehér, igen, nem. Készen állsz rá? Jól gondolt meg a választ. Na mi van? Ez most mi? Hát, az elmúlt hetek tapasztalata jó alapján. Artoskodjunk. Ja, jó, akkor. Mintha mi sem történt volna. Halló, jó reggel! Halló, sziasztok, fiú! Hello, Móni! Sziasztok! Móni, mennyi idős vagy, Móni? 17 éves vagyok. Hallom, én hangodom. Igen? Fiatalka vagy te még. Honnan telefonálsz, Móni? Hát most helyileg Szegeden vagyok, de amúgy Gyulai vagyok. Gyulai a képen most Szegeden. Amit csinál Szegeden? Nagybani piacon elújuk édesapámmal a hegyesörős paprikán. Miért örültünk ennek egyébként? Mely imádjuk a hegyesörös paprikát? 8-ra beérsz Gyulára a középsuliba? Hát ez most ilyen laza nap, úgyhogy ezt most kihagytam. Ez milyen már, hogy apával elmész árulni? Hát kicsit piacoz már. Apu ráírja igazolva. Kármán. Igen. Paprika biznisz, nem? Igen. Jó. Figyelj, és mit árultok? Paprikát? Paprikát, aha. Így van. Saját? Saját ez. Csak paprikát, vagy mást is? Hát most csak paprikát. Uh-huh. És milyen formában? Hogy képzeljük, szárított, fel van fűzve? Nem, hát ez olyan, de étkezési paprika. Friss.
Dölcínű, friss, tegnap lett szedve, úgyhogy frissen, melegében. Tegnap vettem egy ilyen kis bácsikától epret, ilyen termelői eper, mondta, hogy aznap reggel lett szedve. Szamócát vagy epret vettél? Hát ez egy jó kérdés. Fáról, ez egy jó vagy kérdés. Pokorról, vagy miről? Epret mondott az öreg, annyira mi jó. Mi most vettünk pont egy láda epret. Micsoda? Most vettünk pont egy láda epret, apa most hossza nem régen. Ja, azt is árultok? Nem, azt hazavisszük enni. Mondjuk ő szereti a család az epret egy láda eperrel azért. Ha mindenki hát, szereti. Igen, az nem látni a változatosság a sok erős csípős paprika után. Nem? Igen, egy láda eperrel elvagytok egy darabig. Na jó van. Oké, Móni, kivel? Veled, Balázs. Micsoda szép gondolat. Igen, biztos jól meggondoltad ezt? Biztos, teljesen igen, nagyon jól meggondoltam. Nagyon-nagyon jónak kell lennünk a héten, gyerekek, ha hozni akarjuk. Ma hetet. Jó. 17 éves még. Tele van álmodozással, vágyakkal, romantikával. Na most majd csinálj. Teszek róla, hogy megutálja az életet. Na jó van. Oké, Móni, felkészültél? Oké, mehetünk. Na menjünk. 3, 2, 1, fire! Móni, itt vagy? Itt vagyok. Na jó van. Hányan vagytok a piacon? Sokan vagytok ilyenkor? Vagy kevesen vannak még? Hát nagyon sokan vagyunk most éppen. Ez itt nagybani piac, azt mondtad? Így van, így van. Mi van? Kérdezhetek, Balázs? Kérdezzél, persze. Szeretsz utazni? Utazni? Így van. Szeretek utazni, sokfelé jártam már a világban, és sokfelé szeretnék még elmenni a világba. Görögországban voltál már? Voltam többször is. Azt kevésbé szeretem. Te jártál már ott? Jártam már. Merre nagyon jártam? Sokszor. Merre jártam? Hát voltam már Zakintoson, Naiporin, rengeteg helyen voltam. Voltál Zakintoson? Így van. És mit csináltál ott? Hát ott töltöttem egy hét vakációt a családdal. Családdal? Így van. Mi ez az így van? Ez mit jelent, hogy így van? És most hova mentek nyáron? Most? Hát Horvátországba szeretném utazni a család, úgyhogy... Te is mész? Majd kiderül. Megyek. Horvátországba? Horvátországba. Mi volt ez? Ilyen. Mit rossz játék? Nem úgy nem volt rossz játék, iszonyatosan jól játszottatok egyébként mind a ketten, tehát hogy ezzel semmi gond nem volt. Bírtam vele? Nem. Nem bírtam vele. Kizgászok csatája. Hát, mindig mindenki azt mondja, hogy én nagyon beszédes ember vagyok, hát most meg is mutatkozott. És csak 17 éves korosztályos bajnok vagy? Fekete-férigen nem? Így van. Gyurai területi baj. Ez az így van, ez egy jó, ha ezt be tudod építeni, hogy így van, akkor az igeneket már kikerülted, ugye? És akkor inkább a nemekre kellett volna rámennem. Nemet nem mondunk, mert aki nemet mond, az gyáva. Így van, mert ha az igenekre mész, és fél perc után rájössz, hogy az igenben nem tud törbe csalni, akkor ugye váltani kell. Hát most elárulunk egy kis kulisszatitkot, de akkor a nemekre kell rámenni. Azt most nem tudtam ráfűzni arra, hogy nem olyan dokat kérdezek, amire nem rá tud válaszolni. Rodoszon voltál? Vagy valami? Hát... Igen. Voltál Rodoszon? Rodoszom, még van. Ott nem voltam. Na, látod? Hogy kimondtam? Móni, ügyes voltál, igazából. Nincs mit tenni. Köszönöm szépen, fiúk. Bravo. Nagyon-nagyon ügyes voltál, úgyhogy megadjuk az ajándékcsomagot neked. Köszöntöm. Jó. Köszi szépen, remélem még majd fogunk játszani. Nem élem, hogy nem. Puszi, Móni. Ciao. Hello, szia. Hát ez se indul jól ez a hét. Egyre jobbak. Próbálok kidolgozni erre is valami jót, mint a két héttel ezelőttére, hogy most miért vesztettünk, de nem tudok. Igen. Nincs ideológia. Ez egyszerűen jó volt, nem? Nagyon jó volt, hát ebben egy percnyi üres járat, nem egy percnyi, két másodpercnyi üres járat sem volt. Tökéletes játék volt. Igen. Ha maga nem jár, hát eltekintve attól a kis végeredménytől, igen, hogy iszonyatosan el lettünk csázva. Igen. Soroksári úton kifelé a hévfelüljáró után, vagy a hévfelüljáró után ég egy autó, és a tűzoltók már ott vannak. Szép napot nektek, ezt Tibor írja. Szurkoljatok, nagyon mai érettségizem, és csak ezen múlik a továbbtanulás. Már 3 éve dolgozom. Hajrá! Miből vannak érettség? Szóbelik jönnek most már, gondolom, nem? Ugye? Szóbelik, persze. Május, Csak az lehet, igen. 10-es út már most áll a Madaras áruháztól, 3-4 órája jövök a körforgalomtól, és most érek a lámpához. Andor a szállító küldte nekünk, és a Szilágyi Erzsébet fasoron is egyre nagyobb a dugó a lerobbant BKV busz miatt. 3 perc múlva, pontosan 7 óra, jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi is. 7 óra múlt 10 perccel, szép reggelt mindenkinek, hello, itt vagyunk, 0670-645-0000, ez az SMS számunk. De sok közlekedésünk van. Zuglóban a Kassai téren sárgán villognak a jelzőlámpák. Ezt Anna írta nekünk.
Aztán 86-os Szombathelyi úton, vagy 86-os, igen, Szombathelyi úton a balesetnél terelés és több kilométeres kerülő Danika írja nekünk. M0-ás Győr felé vezető oldalán, a soroksári lejtő, vagy lejáró közelében veszélyes anyag az úton. Üzenik nekünk TT. M1 M7 bevezető Osztrapenkótól bedugult, üdv Balázs, valamint az A4-es Bécs felé bedugult Pandorfnál a sor vége. Tehát akkor jó bedugult. Hát. Mert azonnan még egy mennyire, egy 40, nem? Igen. Igen. Bécs? Aha. Hát körülbelül, igen. És 30-40. Igen. Itt van egy hallgatónk, hello, jó reggelt! Már nincs, Györgyi volt itt. Ajjaj. A 86-osról akart valamit mondani. M5-ös Budapest irányában a 2-0-ás között elesett. Az M0-ás 27-es kilométernél Szeged irányába lerobbant egy kamion, így a Zolika. Na hát akkor elindulni. Látszik azért ez a kedreggel, nem? Igen, te viszont, aki most ülnél autóban, ne látszál elindulni, mert állni fogsz. Úgy tűnik egyre több helyen. Igen. Mit szóltok ez az iskola rendőrséghez? Engem ez érdekel. Hogy ugye bevezetik az iskola rendőrséget, és néhány kiemelten veszélyeztetett iskolában, majd a tantestület is ugye hát csatlakozik az iskola rendőrséghez. És... ez érdekes dolog, nem? Hogy egyenruhásokat tesznek bizonyos iskolákban. Aztán működik, akkor az is elképzelhető, hogy lehet, minden iskolában lesz egy-egy rendőr. Beépített emberként is, tehát tantestületi egységként fog szerepelni a rendőr, és hát nem tudom, milyen hatalommal lehet őt megbízni ott az iskolán belül, de én azt határozottan jónak tartom, mert a tanár kezében most nincs semmi. Így van. Tehát így a tanár van. Kezében most semmi nincs, nem lehet megpofozni a gyereket, ja, igen. Makarenkóit se, tehát a nevelő célzattal, nem írhatsz egy igazgatóit, mert apu bejön és megver. Tehát az elmúlt években is emlékeztek, hány ilyen hírünk volt, hogy a pedagógus mondott valamit a gyereknek, visz őt a család, és a tanár úr az a kórházban kötött ki. Hát ha másra nem, akkor arra jó lesz, hogy ezt talán meg tudjuk előzni. Már nem az iskolába verik meg, hanem hazafelé, otthon. Igen, megvárják, amíg kijön az iskolából, és otthon verik meg. Hát szomorú dolog ez egyébként, mert hogy ez tényleg azt mutatja, hogy egyrészt ugye a tanároknak, pedagógusoknak a tekintélye már nem a régi, már egyébként azért elég régóta nem a régi, hogy ilyen furán fogalmazzak, de hogy meg másrészt meg, hogy úgy látszik, hogy sem a pedagógusok, sem a tanárok nem tudják kezelni ezeket az atrocitásokat, amik az iskolában történnek. Tehát, hogy ez valahol egyébként, ez egy picit szerintem a szülők csődje is. A szülők csődje, hogy kell az, hogy rendőr kell az iskolában? Igen, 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 mind a kettő szerintem. Hogy ezzel kezeled, hogy bemész és megütöd a tanárt? Tehát, érted, hogy kapott egy igazgató, hogy na bum, hogy? Kapott egy kettes, na bum, egyébként, hát nem minden. Milyen értékrendszer van otthon olyan családokban, ahol előfordulhat az, hogy egy gyerek bent megüti a tanárt. Tehát hogy nevelik azt a gyereket? Mire nevelik azt a gyereket? Igen, de hogy ez nem csak amiatt kell, hogy a tanárt megüti, hanem a diák a diákot, a tanár a diákot. Ugye elsősorban kiemelten veszélyeztetett iskolákról szól ez a dolog, ahol megkezdi a működés az iskola rendőrség. De nekem valahogy azért ez mégiscsak fura, hát ez nem az oktatás, meg a túl liberalizált eszmerendszer csődje, hogy rendőröket kell tenni iskolákba? Hát ez hogy van? Hát ott megvan a szerepleosztás, nem? Mi a feladata a tanárnak, mi a feladata a diáknak? Hát ilyen alapon akkor váltott műszakban szülők is beállhatnának oda őrködni, nem? És még akkor lehet az is, hogy most van polgárőrség, és lesz iskolaőrség. És az is ilyen önkéntes alapon. Tökre igazad van, a tanár azért van, hogy tanítson, a gyereknek, hogy tanuljon. Csak ez az elmúlt pár évben, ez így elmúlt, ez a fajta hozzáállás, és most már az van, hogy mit tudom, vered a másikat, megvered a tanárt, hát hány ilyen videót láttunk telefonnal rögzítve múlt évből. Ez elképzelhetetlen lett volna, tehát hogyha ne adj Istennek, nyilván soha meg nem fordult a fejembe ilyesmi, hogyha ha mondjuk én megütöttem volna egy tanárt, hazamentem volna, végem lett volna. Tehát, hogy nálunk olyan szinten szent volt ilyen értelemben a tanár, apám biztos, hogy szíjat hasított volna a hátamból, hogyha én tettem volna valami ilyesmit, mondom, eszembe se jutott, meg se fordult a fejembe. Nem merül ha fel meg... nem merül fel a kérdés a szülő szempontjából, hogy jogosan ütöd-e meg a tanárodat? Nincs ilyen, nincs hogy jogosan, ilyen. Nem nincs. Ütöd meg. Az iskolában a tanárnak a szava a szent. Tehát, hogy ahhoz kell eligazodni, akár tetszik, akár nem. Nyilván el lehet beszélgetni a tanárral, lehet tőle kérni egy fogadóra, mint egy lehetőséget, beszéltek meg a problémákat, akármi. Nyilván folyamatos kommunikációra kell törekedni a pedagógusokkal, de egyébként a tanár
szava, az a szent, az aminek dominálnia kell bent az iskolában. Ha meg a gyerekek összeverekednek, vagy összevesznek egymással, azt meg nyilván az iskolában kell kezelni alapvetően a pedagógusoknak. Tehát, hogy mondjuk, hogyha volt valami kis affér, kis atrocitáson, akit én bent nálunk is előfordult azért, bőven azt annyira szülő nem kezelte. Azt bent tudták kezelni egy intővel, rovóval, igazgatóival. Na de hogy lesz a rendőr a tantest? Kizárással a kidobosok közül. A tantestület tagja, hogy lesz a rendőr? Ezt én nem értem. Tehát beáll majd oda, vagy beül, és akkor figyeli a cigizést, a szotyizást, vagy amikor két gyerek össze veszik egymással, és de akkor... ezek a szó valód értelmében rendőrök, vagy pedig csak ilyen polgárőrséghez hasonló, ilyen rendvédelmi, vagy én nem is tudom, milyen... Én azt nem, ezek nyomozók. Tehát a Pintér azt mondta, hogy ezek nyomozók, akik ráadásul a tantestület tagjaként vesznek részt a nevelő munkában. De hát az, hogy valaki rendőr, meg az, hogy valaki, nem tudom, tanár, a kettő nem ugyanaz. Tehát az egyik ezt tanulja, erre teszi fel az életét, szereti és ért a gyerekekhez. A másik nem biztos, hogy szereti és nem biztos, hogy ért a gyerekekhez. Tehát mit csinál ott egy rendőr? Beáll majd a WC elé, és figyeli, hogy ne dohányozzanak, hát. És akkor szól, vagy fülön csipi a gyereket, és levezeti az igazgatóhoz. És akkor a rendőr fog téged lekísérni az igazgatóiba, vagy hogy kell ezt elképzelni? Motozás van ennek a dolognak. Tehát, hogy bár bocsánat, de hogy egyébként a hétköznapokban, az utcán, az éjszakában sincsen elég rendőr. Akkor majd hát most minden iskolában lesz majd? Persze, most ez plusz munkahelyet jelent. Én azt hiszem, hogy még valami tárgyat is rájuk sóznak, tehát hogy lehet majd ilyen heti egyszer tanítani, amit tudom én, a biztonságos állampolgári viselkedés az utcán. Aha. Típusút, és akkor azokat az meg órákat... Meg az előállítást. Lesz előállítás óra. Nem tudom, hogy lesz-e, de azt leadja azokat az órákat, és egyébként meg ott van és figyel. Hogy hát, ha a rendőri egyenruhától megijednek a diákok, vagy nem megijednek, bocsánat, tiszteletben tartják, nem úgy, mint a pedagógus. Itt igen, reggel motozás van, tehát neki korán kell menni, elveszed a izéket, a rugós késeket, a füves cigit, meg amit hord a diák a suliba, ja, visszafelé nyilván vissza kell neki adni, tehát mikor megy haza, ugye, jogállapban élünk, hát az visszajár. Kisfiam, a viperád. Igen, a rugós késen. Laci, elnézés volt egy Gázprém is. Ja, bocsáss meg, parancsolj. Érdekes. Fura, nem? Minden az a baj, hogy eljutnak, szóval, hogy maga az intézkedés jó, én azt gondolom erről. Az a baj, hogy sajnos itt tartunk, hogy egy iskolában, egy közoktatási intézményben ezt be kell vezetni. Tehát itt ez a szörnyű, ez a baj, mert ha már jutottunk ideig, akkor oké, legyen, de hogy idáig, hogy lehet... Mert tényleg ez azt mutatja, hogy akkor egy párbeszéd lesz már, ezek a problémák nem olvasható. Nem értem. Tehát én továbbra sem értem. Most tételezzük fel egy olyan iskolát, ahol a gyerekek sokat verekednek. Vagy például tételezzük fel azt, hogy vannak olyan iskolák, ahol mondjuk megvernek egy-egy diákot, vagy esetleg tanárt. A rendőri jelenlét az majd megakadályozza azokat a gyerekeket, akik egyébként viselkedészavarosak, magatartászavarosak, mert jaj, a folyosón van egy rendőr. Hát miért nem pszichológusokat küldenek ebbe az iskolába? Miért nem olyan embereket küldenek, akik értenek a gyerekekhez, akik jobb belátásra bírják őket? Tehát most az, hogy áll egy rendőr a folyosón, most én lehet, hogy ezt túlságosan egyszerűen látom. És a gyerekek elrohannak a rendőr előtt, és mindig, amikor nem figyel, jó segbe rúgják, tudod. Az a gyerek majd azt mondja, hogy ej, hát ne csináld, mert itt aztán rendőr van. Hát ezeknek a gyerekeknek tök mindegy. Tehát megint van egy probléma, ugye? Nézd meg. És mit csinálnak? Odállítanak egy rendőrt, és azt mondják, hogy majd a rendőr megoldja. De nem oldja meg, hát ezeknek a gyerekeknek nem rendőre van szükségük, ezeknek a gyerekeknek törődésre, odafigyelésre, megértésre, figyelemre, szeretetre van szükségük. Miért problémások? Nyilván azért, mert otthon nincs minden rendben, nem kapnak elég figyelmet, nem kapnak elég szeretetet, deviáns a viselkedésük, magatartászavarok, stb. Általában otthonról jön. Oda teszek egy rendőrt, mit csinálok? Egyrészt azt mondom, hogy én mindent megtettem, mentesítem magam, jó van ott egy rendőr, a probléma megvan oldva. De hogy van? Hát ez nem így működik. Igen, mert hogy csak egy biodíszlet nem, lesz. Nem oldja meg a rendőr ezt a fajta problémát. Az eszköztára, a retorziók, a büntetési tételek, azok ugyanazok lesznek akkor is, hogyha ott van, meg akkor is, hogyha nincs ott a rendőr, tök mindegy. Ugyanúgy nem lehet elővenni majd bizonyos dolgokért a diákokat. Mint ahogy addig sem lehetett. Egy magatartászavaros, deviáns viselkedésű 16 éves, aki egyébként dohányzik, verekedik, neki megy a tanárnak, valószínű, hogy lehet, hogy összeveszett a szüleivel már, mit tudom én, csavarog, vagy nem is lakik otthon, lázad, a szülők a legnagyobb ellensége. Majd azt mondja, hogy ho-ho, hát van itt egy rendőr a negyediken, úgyhogy óvatosan itt a harmadikon, mert érted? Szóval, hogy ez megint nem biztos, hogy
így kellene ezt a dolgot megoldani. Lehet persze bűnmelegelőzés szempontjából azt mondjuk, hogy teszünk oda egy rendőrt, akkor talán kevesebb lesz a bűncselekmény, még az is lehet, hogy ez beigazolódik. Na de miért nem valahogy máshogy próbálják ezt megoldani? Hát én nem tudom, hogy egy rendőr az képes-e ezt mondjuk felügyelni. Ugyanis nem jó a probléma megoldás, ez nem innen ered. Hogy ezek bűnözők, akkor vigyünk oda egy rendőrt, és akkor ez a dolog majd megöldődik. Ennek sokkal mélyebben vannak a gyökerei magának. Igen, a problémának. 16 éves gyereknél, ha már csak az iskolában foglalkozó vele, és otthon elengedték a kezét, az már nagyon kevés lesz, hogy heti egyszerű, majd bejár egy pszichológushoz, aki elbeszélget vele, hogy ennyi, hát ezt nem is kéne. Nagyon csinálni. Komoly változást lehet ám elérni, persze, ha egyszer egy héten, kétszer egy órában ezek a típusú gyerekek úgy érzik, hogy valaki kicsit szereti őket, és valaki odafigyel rájuk. Sokszor akár ennyi is hiányozhat. Tehát az ilyen fajta magatartászavarok, nyilván aztán vannak ennek komolyabb torzulása is, amikor ez már nem elég, de minden onnan indul, hogy nem kapnak elég figyelmet, meg szeretetet. Tehát akkor miért nem mondják azt, hogy teszünk oda egy rendőrt, és mondjuk kiképezünk valakit a tantestületből, vagy plusz szakemberekkel segítjük az intézmény működését. Tehát ez, hogy rendőrt teszünk oda, nem tudom, hogy megoldja-e a valódi problémát. Azon kívül most lehet, hogy nem fognak megvenni 4 tanárt a héten, csak mondjuk 2 tanárt a héten. Nem? Lehet, hogy köpni kell a szülőkről. Az hogy ilyen? Ilyen. Kettes lesz a matek, ha elárult, hogy a fatermivel foglalkozik. Érted? És akkor, ha ő, amit én markezol, ő a kábellopó a hívvonalon, a gyerek beköpi, megvan a kettes, és már nyomon vagyunk. Felderítés. Igen. Ez is lehet. Meg a tanároknak is nyilván, amit sokszor hangoztatok, hogy valahogy vissza kell adni a kezükbe azt a fajta lehetőséget, hogy ezt jobban szankcionálják. Igen, ez egy ilyen helyi érzéstelenítésnek tűnik csak, vagy egy picit ilyen, mondjuk a jelenlétüknél fogva talán így megakadályoznak egy-két atrocitást, tehát egy-két pofonnal kevesebb fog elcsattani, de a valódi problémának az okait, azokat nem deríti fel, és nem oldja meg őket. Hát akkor tegyenek minden metróra rendőrt, tegyenek a vonatokra rendőrt, hát akkor tegyenek mindenhova, nem? Tegyenek a bankautomaták elé egy időben, ugye mindenki, aki látott egy bankautomatát, az ki akarta rángatni a falból, én nem tudom, mi történt, nem? Emlékeztek arra pár hónapra, amikor bárki elment egy bankautomat előtt, azt lasszót dobott rá, és maga után akarta húzni. Hol kocsival, hol szekérrel, hol lóval, hát elképesztő, hogy mik történt. Nem találom igazából. Mert ha azt mondja, hogy teszek az iskola elé, és akkor lassítjuk a forgalmat, hogy mit tudom én, hogy ne legyenek, mit tudom én, kábítószer árusok az iskola környékén, tehát magát az iskola portált megpróbálják egy kicsit rendbe tenni, az lehet, hogy rendben van. De a suliban ezt ilyen tulajdonképpen a kudarc beismerésének tartom, nem? Hogy oké, hát ezek az iskolák deviáns gyerekek vannak, akkor nem tudunk más csinálni, teszünk oda rendőrt, és akkor megoldja. Szörnyű lehet, hogy a gyereked egyébként otthon normális, az iskolába pedig megőrül, hát, nem? Hát tudja, hogy én azt gondolom, hogy aki idáig eljut, hogy még megveri a tanárát, annak otthon nincs rendben minden. Tehát ott otthon aput meg anyut nem is érdekli, hogy a gyerek mit csinál, meg hogy viselkedik, és az a gyerek szerintem otthon se rendes. Hát meg olyan nincs, hogy otthon egy arany cuki édes pofa gyereked van, mindent megcsinál, ti mindig mindent megbeszéltek, aztán elmegy és agyonveri a tanárát. Hát szerintem ez ilyen. Ez ritkább, igen. Meg lehet, hogy ő is otthon is ezt kapja. Ez nagyon sokszor előfordul, hogy ugye a gyerek a saját frusztrációit az iskolában vezeti le a gyengébb, kisebb társain, azért, mert otthon egyébként ő is kapja a füleseket rendesen az apjától. Vagy egyébként az a minta, amit otthon lát, azt viszi be az iskolába is. Ha jó, bemegyek, azt jó pofán verem az osztályfőnöket, hogy bizony már megint kettes talott, vagy bizony. Na de nem a rendszer a furcsa, hogy oda teszünk akár egy rendőrt, hogy védje meg a tanárt. Érted? Hát hol volt ilyen a ti időtökben? Vagy még annó, ugye? Hát ami Jézusom, hát mi? Hát amikor érted? Hát aki jó, most én érted. Igen. Mikor Csokonaival jártatok egy középiskolába valahol ott. Figyelj, hát akkor ugye még a három része volt szakadva Magyarország, a két pogány közt törlődtünk, tehát hogy nem volt nekünk ide hol ilyesmi. Hol volt ilyen? Tanárt verni, örültünk a törökök. Nem volt divat. Nyilván nem is volt ennyi figyelemzavaros gyerek, nem is volt ennyi önmenedzselő szülő, akik saját életüket valósítják meg, és nincs idejük a saját gyerekükre, szültek egyet, aztán pedig indul a karrier, és letolják a gyereket, hogy mi van vele. Na de hol volt ilyen? Hát nem. Hát most próbált volna meg a Rákóczi, vagy a Vadon, vagy a Sebestyén. Neki felemelni a hangját egy tanárral például, vagy betörni a számítógép terembe, és tehát olyan tisztelete volt magának az intézménynek. Próbálni próbáltuk ezt a délután. Próbálhattad. Igen, de tudtad, hogy mi az ódium a dolognak. Ha elkapnak, és odaállsz a tanár elé, akkor ő nekem nem pofozott meg. Ott a tornatanár volt a smasször. Mondjuk bennünket nem vertek szerencsére, de tudtad, hogy annak lesz következménye, amikor hazamész, és apád is azt mondja, hogy mi ez? Hogy?
miért van neked ilyened már, hogy mondjuk egy intő. Hogy már annak is súlya volt. Ma szerintem nem érdekli. Hogy egy kettes kaptál, gratulálok. Igen. Ez a kettes? Igen. Egy hétig azt csinálsz, amit akarsz. Gyere, ígyunk valamit. Annyi a zseppénz, amit akarsz. Gyere, menjünk a cukival. Ez nálam volt, úgyhogy megünnepeltünk egy kettes matekból. Ez azt jelenti, hogy nem bukom meg évvégén, szóval az volt. De hogy tényleg, hát ez egy ilyen nagyon-nagyon fura rendszer lett, nem? Ahol a tanárnak félnie kell fegyelmezni. Meg tényleg ilyen látszatrendelkezés, vagy látszatintézkedés. Tehát ez nem fogja megoldani az igazi problémákat. Meg egyébként, bocsánat. Tehát akkor mondjuk ki, mondjuk ki. Csak nem igen. Biztos, hogy ez az igazi megoldás. De mondjuk ki szerintem nyugodtan, vagy én legalábbis kimondom, hogy szerintem ez egy blöff. Tehát, hogy nem fognak tudni minden iskolába oda. Nem, egyelőre arról van szó, hogy csak a kiemeltem veszélyeztetett iskolákról szó. Tehát bevállaltan az intézkedés lényege az, hogy ahol kiemelten veszélyeztetett, tehát vagy olyan a környék, vagy olyan gyerekek járnak oda, vagy sok a bűnözés az iskolában, az iskola környékén, tehát egyelőre még csak néhány intézményről van az szó. Az egyébként szerintetek fontos, hogy ott a helyszínen legyen, nem elég egy telefon, tehát hogy ott a telefonálnak és rögtön kiszállnak és kész. Hát miért? Mi a? Tehát, hogyha van közel egy rendőrkapitányság, vagy van egy rendőrös, onnan gyakorlatilag egy pár perc leforgás alatt ott tudnak lenni, bármi van az iskolában. Nem? Hát akkor meg nyomozgatni. Minden, eleve minden osztályteremben nem lehet ott a rendőr, nem láthat mindent. És akkor ez onnantól kezdve úgy van, hogy van egy helység, ahol rabosítják, van egy helység, ahol leveszik a fotókat. Tehát hova tudok menni fotózni az igazgatói mellett a második fordulj oldalra, új lenyomat, rabosítás, tehát ez így lesznek ilyen helységek. Lehet, hogy a pinyóba lesz sötét zárva, elzárás, akkor lesz vallatószoba, elzárószoba, ételmegvonás, igen. És akkor mi megy majd a szülőbe a gyerekhez, aki ott ül már 12 órája, egy kis tanterem. Jó, és ma piskóta kocka csoki szosszal számodra nincs, elfelejtheted. Igen, szóval ez egy érdekes megoldás. Önmagában tényleg nem biztos, hogy rossz, csak belegondolsz ebbe, hogy tulajdonképpen idáig eljutottunk, hogy maga a régi iskola, ugye, ami régen egy nagyon-nagyon komoly intézménynek számított, ami ilyen szent volt és érthetetlen az iskola, ahol kicsit remegve léptél be, hogy jaj, hát itt nehogy ha egy hangos szó legyen, mert aztán itt tényleg vége van mindennek. Az most már eljutott oda, hogy néhány helyre rendőröket kell tenni. Aminek aztán tényleg nyilván megvan az oka. Persze, meg nem is feltétlen rossz, csak nem tudom, hogy mennyire hatásos. Amerikában raknak rendőröket iskolában? Biztonsági őrszolgálat van ott. Az meg fémdetektor, meg ilyenek, igen. Az ilyen kiemelten rossz helyeken, egy jó harlemi biztonsági szolgálat, de itt néhány hallgató írja már, hogy az náluk is van. Semmit nem segített. Semmit. A biztonsági szolgálat? Igen, tehát hogy valószínűleg el tudja venni a kést, ha van detektoros kapu, bár azért szerintem Magyarországon még annyira nem jellemző, hogy mondjuk ilyennel járnak a suliba, de hogy nem lett jobb a helyzet. Hát, hogy nem javult semmi? Igen, a biztonsági szolgálattól. Aztán ez most csak egy gyerek véleménye, aki oda jár, járt. De lehet, hogyha kérünk kimutatást, hogy de nem kérünk. Milyen típus az, aki egyébként neki megy egy tanárnak? Ő egyébként bátor? Vagy ők azért bátrak, mert sokan vannak? És akkor, ha ott van egy erélyes rendőr, akkor ezt meg tudja akadályozni például? Tehát aki így fölveszi videóra, hogy között megrugdossa a tanárt, az nem biztos, hogy ott van egy erélyes felnőtt, vagy egy igazgató, vagy tényleg mondjuk egy rendőr, akkor lehet, hogy azért ez változhat. Nem? Valószínűleg ez a falka szellem uralkodhat náluk is, tehát vagy egyrészt az van, hogy bent az iskolában van, vagy az osztályban van egy csomó ilyen hasonló hívású gyerek, aki így felbátorítja, mert nyilván figyelmet akar ez a srác, sok esetben egyébként már lányokat is láttam így viselkedni különböző videókon. Tehát egyszer... Hogy lányok vernek tanárt? Igen. Vagy igen, lányok verik, igen, az osztályt. Meg lányok verik az osztálytársukat, a gyengébb lány osztálytársukat adott esetben, egyébként még fiút is. Hát egyszerűen figyelmet szeretnének maguknak így kikényszeríteni, tetszik nekik az, hogy a többiek élvezik, a másik meg az, hogy nyilván szeretnék így uralkodni másokon. Adott esetben simán előfordulhat az, hogy otthon, ahogy mondtam az előbb is, ugyanezt kapják. Ugyanazt kapják meg, amit a gyengébb társai kapnak meg tőlük egyébként bent az iskolában, mert ugyanolyan terrorban élnek otthon. Vagy pedig a másik variáció az, hogy ez a mindent megtehetek, mert én vagyok a apuka kicsi fia, és hogy egy elég lóvén van, és hogy a fater is mondta, hogy akkor majd legközelebb bejön, azt majd kiosztít mindenkit, hogyha esetleg nekem valami probléma származik abból, hogy én is itt. És már alig várom az első hírt, hogy rendőrt vertek a középiskolában. Képzeld el, az mekkora lesz, hogy most odaültetjük őket az ilyen helyre, és kiderül, hogy az sem működik. És
mi lesz a rendőr feladata? Tehát megvédheti saját magát, vagy mondjuk ne elbarikádozza magát egy teremben. Na most csak kérdezem, hogy mondjuk van egy olyan veszélyeztetett iskola, ahol egyébként divat tanárt verni, és oda mennek a rendőrhöz, aki rendesen ott ül majd fegyvere gumibottal, és mondjuk négyen elkezdik rugdalni a rendőrt, akkor a rendőr egyébként meddig mehet el, vagy hogy intézkedik? Mit csinált, akkor megtörténhet? Hát nem, mert szerintem ez nem következhet be. Tehát, hogy vagy van annyi tisztelete, vagy ez még nem történt. Ebben biztos vagyok, tehát hogy egy rendőr támadás nem érhet egy iskolában, tehát hogy az elképzelhetetlen, azt a világot már ne érjük. Nem ér a rendőrt tiszteled gyerekként, így a tanár van, nem? Igen, szerintem igen. Igen, tehát szerintem az, aki egyébként megveri a tanárt, és az, aki egyébként összerúgdossa a tanárt, és a másik meg röhögve felveszi, az egyébként összetolja magát egy rendőrtől a folyosón? Szerintem igen. Igen? Igen, igen. Én egyébként a felnőttekről is ugyanezt gondolom. Tehát, hogy akkor mondjuk egy rendőrrel szemben akkor lép fel egy felnőtt, amikor vagy irgalmatlan be van karmolva, vagy többen vannak. Tehát, hogy amikor mindenféle ilyen utcai atrocitások voltak, most független az okoktól, most ezt tényleg hagyjuk, nem érdekes, mert nem ide tartozik, akkor is ugye általában az volt, hogy 2, 3, 5, 10 akárhány ember fordult szembe a rendőrrel. Egy ember soha nem kezd semmiféle provokációba bele. Amiért szerintem nagyon jó ez, és abban lehet igazság, hogy azokat a gyerekeket is meg tudja védeni, akik, és mondjuk velük még nem is foglalkoztunk, akik mondjuk egyébként ártatlanul elszenvedői annak, hogy három hülye egyébként szórakozásból mondjuk megveri a tanárt, vagy bántja a gyengébbet, nem? Tehát ebből a szempontból mondjuk, ha már ennyi értelme van, ez mondjuk lehet jó. Nem tudom, hogy mennyire szorítja vissza az iskolán belüli bűnözést egy darab rendőr, de ha két olyat tud megvédeni, nem? Akik mondjuk nem tudják megvédeni saját magukat, hát abból a szempontból jó lehet. Igen, vagy nem, hogy nem tudják megvédeni saját magukat, hanem nem akarják. Egyszerűen ők otthon nem ezt látják, nem ezt a mintát, nem ilyen normák alapján élnek. Tehát simán előfordul az, hogy az élsportoló gyerek egyébként az osztályból, aki nyilván meg tudná védeni saját magát, nem védi meg, vagy nem megy bele egy ilyen szituációba, mert egyszerűen nem így nevelték. Tehát mondom, ez így alapvetően tényleg nevel. Kérdése. Tehát az a minta, amit a gyerek otthonról hoz, a családjából, ahogy őt nevelik, vagy nem nevelik, az látszik az ő viselkedésén bent az iskolában is. Igen, csak ezzel a mondattal meg felmented a benti viselkedés alól. Ugye azt mondod, hogy csak a szülő, hogy a pedagógus akkor már nem tud csinálni semmit. Akkor erre viszont jó megoldás a rendőr. Nem, mert a pedagógusnak se hatalma, nincs se ideje, nincs, mert leadja az órát, még akkor ő nevelgesse. Hát de egyébként igen, tehát hogy egyébként meg mikor nevelgetni a gyereket? Tehát most érted, leadja a saját óráját. Az órán belül van 45 percben, neki az a dolga, hogy átadja a tananyagot. Utána jön a következő 10 vagy 15 perc, amikor felkészül a következő órájára, ott már megint nem a gyerekekkel foglalkozik. Tehát, hogy jó, hogy ezt mondjuk, hogy pedagógus, a pedagógus hivatás leginkább szerintem délután, már az iskola után tanulószobán meg ezeken a helyeken nyilvánulhat meg, de napközben, amikor az órákat adják le, nem. Akkor nincs rá idő. Nincs rá idő. Hát ilyen magatartás van, most példát kéne mutatni a pedagógusnak, hogy ő hogy viselkedik, de ha otthon nincs rend, akkor az már nem segít, szerintem. Attól a gyerek már nem változik meg. Igen. Jó, nagyon sok SMS jött, 0-76-145-0-0-0-0. Mindjárt jövünk ezekkel vissza, és lehet jelentkezni játékra is. 7:30 múlt pontosan 3 perccel. 3:48 van pontosan. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Pályázár van a nullásról. Rengetegen kérdezik tőlünk, vagy kérdezitek, hogy mi a helyzet, segítsünk. Az M1-es felé a 25-ös kilométernél egy tartálykocsi és egy személyautó karambolozott. Katasztrófavédők, rendőrök, mentők a helyszínen vannak. A nullás visszadugult egészen már az M5-ösig, úgyhogy hát nagyon kerülő utat nem is tudunk mondani, aki ott van, az nyilván áll még ott egy darabig, ez most tudom, hogy nem hangzik túl jól. Aki az M5-ösről jön, és az M1-es felé szeretne jutni a nulláson, az még valahol próbáljon meg, vagy tovább menni, vagy bejönni a Lágymányos híd felé, vagy a Rákóczi híd felé, bocs, Feri. Tehát a nullás az M1-es felé az teljes pályázár. Ahogy feloldották, és ahogy megindult a forgalom, akkor mi azt azonnal mondjuk. Jó, 0-76-45-00-00 az SMS számunk. Az iskola rendőrségről beszélgettünk itt a hírek előtt. Másként látunk bizonyos dolgokat. Ugye arról, hogy veszélyeztetett iskolába ki helyezik meg iskola rendőrséget. Jó, nem jó, ez a valódi megoldás. Segít, nem segít, mi az előnye, mi a hátránya. Megoldja-e valójában a problémát? Tulajdonképpen segíthet, nem? De nem biztos, hogy csak ez fogja megoldani a problémát. Erről beszélünk. Tüneti kezelésnek tűnik. Tüneti kezelés, ugyanakkor nyilván igen, ha két olyan diákot már meg tudnak védeni, aki mondjuk bajban van és nem tehet semmiről, az már segítség. Van egy hallgatónk, aki pont ezt csinálja, iskolarendőr. Halló, jó reggelt! Jó reggelt kívánok, szervusztok!
Omer, ez a keresztneved? Hello, Omer. Igen. Igen. Jó hangosan, jó, mert egy picit halk vagy. Rendben. Te 13 éve vagy iskola rendőr? Igen, itt Pécset 2000-ben indult be a pécsi iskola rendőr program, és gyakorlatilag én kezdetek óta végzem ezt a feladatomat is. Te rendőr voltál, vagy szülőből képeztek át iskola rendőrré? Na, hát én hivatásos rendőr vagyok 85 óta gyakorlatilag, és ez nekem nagyon testhez álló feladatnak tűnt, tehát imádok a gyerekekkel foglalkozni. Alapvetően ez egy preventív feladatsor. Mi a pontos feladatod? Tehát mit kell csinálnod? Alapvetően tartjuk a kapcsolatot az iskolában a tanári karral, gyerekekkel, szülőkkel. Van egy héten egyszer fogadóóra. Már kinek van fogadóórája? A szülőknek, illetve hát az iskolarendőrnek. Tehát meg lehet keresni iskolarendőr bármilyen gondokkal, problémákkal, akár otthonról hozott problémákkal, akár az iskolában. De neked akkor van erre képesítésed? Tehát van valamiféle tanfolyam, vagy pszichológus, vagy gyerekneveléssel kapcsolatban, tehát bármiféle olyan képzés, amihez erre szükség van? Alapvetően megvan nekem a Dada képző sulim, ugye, mint a Dada oktató is, ez is egy preventív feladatkör a rendőrségen belül, de mivel az egy nagyon-nagyon kötött forma, én csak az iskola rendőrséggel foglalkozom. És te mit csinálsz pontosan napközben? Tehát hogy kell elképzelni? Nyilván nem egy gumibottal és egy, nem tudom, gásprével masírozol, és hangosan rászólsz a gyerekekre. Mi a feladatod? Alapvetően nagyon érdekes ez a feladat, mert ez együtt tudsz élni a gyerekekkel. Ugye én egy az Árpád, Pécsi Árpád Fegyelem általános iskola és gimnáziumnak vagyok az iskola rendőre megalakulás óta. Gyakorlatilag az alsótól, ugye a közlekedése neveléstől, egészen a 12. évfolyamnál a drogprevenciótól az életre való felkészítés minden. Tehát nagyon széles a skála, és nagyon-nagyon szépen együtt tudsz élni a gyerekekkel. Tehát te jársz be órákra, tartasz nekik órát? Igen. Igen, igen. Aha. És ezért ez állandó jelenlétet követel? Tehát, hogy állandóan benn vagy az iskolában, van egy irodád, és akkor a nap 8 órájában te ott vagy, vagy pedig kihívnak, vagy kihívnak? Nem, én ezt úgy képzeljétek el, hogy én dolgozom. Tehát nekem megvan a rendes, folyamatos, a rendőri munkával kapcsolatos elfogadtságom, munkám. Ezen felül, vagy ha sikerül szolgálati időben, ha nem, akkor bizony szabadidő terhére végzem ezt a feladatot, amit a családtól veszek el. És mik az eredmények? Eredmények? Hát igen. Iskola rendőre. Már nem a neked, hanem az iskolában, tehát kevesebbe a elkövetés. Tehát nálunk én el tudom mondani, hogy a mi iskolánkban van ennek értelme. Tehát nálatok működik. És mondjuk számszerűen, tehát ha korábban voltak például atrocitások, mert alapvetően abból indultunk ki, hogy ugye egy picit a rendőrnek, az iskola rendőrnek az lenne a feladata, hogy ezekben az iskolákban mondjuk a diákokat is és a pedagógusokat is megvédje a különböző erőszakos cselekményektől. Nálatok volt korábban ilyesmi? Azt tudom mondani, hogy nem igazán jellemző, de előfordult, és bizony ő lehet kezelni. Tehát nagyon-nagyon jó az, hogy ott vagy, tudják, hogy vagy, és ezért lehet kezelni. És nem, tehát úgy mondom, hogy most már abszolút nem jellemző. Hogy ez most már egyáltalán nem történik meg? Aha. Nem. Tehát annyira például, hogyha felsőben is vannak ilyen villogások, vagy bármi, ez teljesen kitevődik iskolán kívülre. Tehát iskolában biztos, hogy nem jellemző. Aha. És milyen jogköröd van? Tehát mit tehetsz meg? Hát, alapvetően azok a jogköreim vannak, mint egy hivatásos rendőrnek, ha olyan dolgok vannak. Tehát ezt úgy kell értened, hogyha kábítószerrel kapcsolatos bármi dolog van, akár verekedés, bármi, de természetesen itt nem az a lényeg, hogy mint rendőr most aztán a törvény erejével, de azonnal, hanem gyakorlatilag itt a tanárokkal és a szülőkkel egyfajta nagyon szép kompromisszumot lehet húzni. Aha, érdekes, amit mondasz egyébként, meg hát maga a program is jó. Szóval így ebben a formában, igen, jónak tűnik, nem? Hasznos lehet. Szeretet gondolom, amit csinálsz, nem? Szervezünk a gyerekeknek például rendőrségi látogatásokat, ahol különböző nagyon érdekes programok vannak, akár most
mondok egy szélsőséges dolgot, akár a fogda látogatástól a rendőrnapi szervezéseken keresztül minden. Tehát oda is beszéljük. Mondom neki, kisfiam, látod, ha kezet emelsz a tanárnéni, de együtt várunk majd szeretettel téged. Még egy kérdés csak, hogy akkor az iskolátokban nálatok nincs állandó rendőri felügyelet, ugye? Jól értem. Állandó rendőri nincs, tehát nincs. Olyan, aki bent ül az irodában, olyan nem nincs. Más a kettő, tehát te, amit csinálsz egy program igen, keretén belül, igen, amit ugye elindítottak Magyarországon is, igen. Igen. Amerikából átvéve, picit más, mint amiről most mi beszélünk, de magában érdekes, érdekesen hangzik ez a dolog. Köszönjük, hogy elmondtad, jó munkát neked. Köszönjük szépen. Köszi, hello, ciao, ciao. Egyébként azzal nem értek egyet, Jani, amit mondasz, hogy a tanárnak nincs lehetősége nevelni. Én ezt azért máshogy gondolom. Szóval, hogy szerintem egy tanárnak egyébként nem csak az a feladata, hogy leadja az órát. És legyen szó magyarról, történelemről, bármiről. Mert akkor ilyen alapon egyébként a tantestület résztvevői vagy jelenlévői közül egész egyszerűen csak az osztályfőnöknek kell, hogy tanítson valamit a gyereknek. De nem így van. Hát egy magyaron keresztül, egy történelmen keresztül, egy filozófián keresztül, bármin keresztül a te világlátásodat, életszemléletedet, hozzáállásodat az élethez neked ugyanúgy át kell tudni adni tanárként. Tehát az, hogy te éppen magyart vagy történelmet tanítasz, ez nem azt jelenti, hogy nem adhatsz át valami jött a gyereknek. Azt nem mondtam, hogy nem adhatja át, hanem a kötelessége és lehetősége van rá, hogy átadja. Mert alapvetően az elsődleges feladat az mégiscsak az, hogy a tananyagot átadja. Igen, de a tananyagon keresztül kell átadni. Mert az, aki igazából nagyon sokat van együtt a gyerekkel, ismeri is a gyereket, sokat is tud róla, az az osztályfőnök. Hát, figyelj, nekem az osztályfőnököm egyébként egy tesi órán meg péntekenként egy órát volt velem, tehát nem volt többet, mint a magyar tanár, egyébként hetente négyszer látott. Tehát, hogy az ófő óra volt egy héten egy osztályfőnöki óra pénteken, az utolsó óra volt osztályfőnök, meg néha tartott egy testnevelést. Tehát a tanárnak szerintem ugyanakkor fontos, hogy egy jó tanár a tanterven keresztül adja át azt, amit neked egyébként meg kell tanulnod. És ez nem csak az, hogy mondjuk egy 18. századi írót, nem így van? Igen, így tehát, van, hogy azért a tanárnak akkor... ennél fontosabb, vagy nagyobb szerepe kell, hogy legyen, hogy bejön, kellene. Leadja a történelmet, majd kimegy. Kellene, de nagyon kevés lehetőség van rá. Hogyha már ez jó talajba hullik, ez a maga, hogy szokták volt mondani. Tehát ha otthonról már úgy jön el a gyerek, hogy ő erre befogadó képes, érted? Akkor neked igazad van, hogy ezek a kis apróságok már elegek arra, hogy a gyerek más legyen. De amikor egy ilyen gyerekkel találkozol, aki te festettél le, tök jó, hogy deviáns, hogy nem lehet vele beszélni, hogy viselkedés zavaros, akkor ott már ez kevés, hogy egyébként meg elmondjuk, hogy a magyar történelmen nagyszerű alakjai milyen szépen éltek, és milyen csodálatosan. Tudod, mit fog mondani? Zárunk bele. Igen, hallgassa már. Meg itt nagyon fontos a személyes kontaktus is. Tehát amikor egyszerre 20-25 gyerek van bent, arra mit tudom, például a magyar tanárnak azért nincsen lehetőség, hogy külön-külön foglalkozzon. Erre van ott az osztályfőnök. Igen. Na jól van. Játszunk valakivel egy jót már is. Óven bácsi és Beru néni, avagy a Tatooine hangjai. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. Mert ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak reggelenként a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló, jó reggel! Anna! Ó, gyerek, akkor egyszer ez működne. Tudom, hogy nem te tehetsz róla. Mi van? De most hozzátok ide azt a kiafelelőt. Mi van ott benn nálad a kuckóban? Nem nálam. Hosszú. Mi? Igen. És egyre néha mindegy, jó, nem mondok semmit, csak igen. Felhúzom magam. Igen, ez működött, ez a kintről bekapcsolsz. Most mindig látom, de majd hónap szebben öltözködök. Jó, de igen, ha ma tudod, hogy ennyit vagy dentek, akkor gondolom, csinosabban öltözöm. Rohadékok vagyunk, mi? Dehogy is. Őszintén. Igen, Ferenc. Csinos vagy egyébként. Halló, jó reggel! Halló, jó reggel! Marci vagyok. Hello, Marci! Marci, honnan telefonálsz? Vizslás. Vizslás? Igen, igen. Szerintem rosszul hallok. Vizslás, merre van? Hát Nógrád megye. Nógrád megye. Jó, mit csinálsz éppen? Hát dolgozom. Mit? Jó, de hogy mit? Hát egy gyárban. Nem szeretném kimondani, hogy milyen gyárban. Aha. De mitől félsz, hogy kirúgnak? Hát nem. Nem vagy rá büszke? Tessék? Nem vagy rá büszke? Vagy mi van? De, csak nem mondhatom ki. De miért nem? Hát egy ilyen szélvédő gyárna végül is. Szélvédő gyár. Na, látod, kimondtad és hallgass?
Nem történt semmi. Hallod? Hát, igaz. Az iskoláját. Sőt, most egy lendő vevőt is szereztél a cégnek. Én, ha a legközelebb szélvédőt vásárolok, csak vízlási szélvédőt veszem. Hát, egy jó vízlási szélvédő, gyerekek, hát annál nincs jó. Mutatjuk, mit csinál Óben bácsi, Beru néni, figyelj! Mindegy is, mit csinálnak, valami társasági rendezvényen vannak. Trécsán. Igen, mutatjuk, hogy mit énekelnek, hallgass meg. Na. Ó, hát ez nem nehéz. Sokan vannak ott. Még egyszer kérhetnénk? Persze, mutatjuk még egyszer. A minden az egyébként van benne ilyen. Na. Omega? Edda. Edda. Jó! Jó, mert gyorsan javítottál. Edda hűtlen, így van. Igen. Te jó nóta. De ez egyébként tényleg jó. Hatos. Haja. Itt még többet tartkozott a mi bolygónkon, Attila. Igen. Itt még nem ejtették teherbe UFO-k, meg nem tudom, mik történtek vele, igen. Jól van, gratulálunk, van egy ajándékcsomagod, az Omegát meg se hallottuk, jó Marci? Jó, köszönöm szépen. Mivel egyből rámondtad a jó megoldást, így ezt elfogadjuk akkor. Jó? Köszönöm. Jó munkát nektek, ciao. Sziasztok. Hello. Na, felkészültetek a lehető legrosszabbra, ami most van? Arra, amit elindítottunk, és hát nem azt mondom, hogy megbántuk, mert ez nyilván nem igaz, de olyan ötleteket kaptunk hallgatóinktól az Axi játékunkra, hogy ha bármelyiket bevállaljuk, vagy megcsináljuk, vagy kiválasztjuk, az gyerekek. Mondjuk, nem lesz nem egyszerű. Éreztük mindig a szeretetedben. Nem. Tudod? Nem. Igen. Ugye volt egy játékunk az Axi-szal közösen, illetve pontosabban még van, ahol ugye az Axi tulajdonképpen kijuttat valakit az űrbe. Ez egy nagyon nagy dolog, lehet jelentkezni erre, és az az oda ember... Vissza. Vissza is hozza. Igen, az az ember az valóban hőssé válik. És adtunk mi is egy lehetőséget a hallgatóinknak, hogy szavazzák meg, vagy írják meg, vagy adjanak ötleteket, tulajdonképpen, hogy mi mit csináljunk, ugye? Hogy mi legyen az a dolog, amit mi is, ha végrehajtunk, akkor idézőjelesen nyilván félig meddig tréfából, de hőssé válunk. Hát a menjetek pirányá közé, meg mozgó körfűrészeket dobáljatok. Tehát olyan ötletek jöttek, hogy igazából nehéz lesz majd választani, de kicsit nagyképpen azt mondtuk, hogy egyet kiválasztunk, amit írnak azok közül, és egyet megcsinálunk, egyet bevállalunk. Látva a listát kinyomtattam egyébként, hát kell majd gondolkodni, hogy melyiket tudjuk megcsinálni, nagyon finom. Igen. Tehát a merüljetek pirányák közé, és öntsetek be 10 liter vért, az a leggyengébb. Igen, nyilván az egy alapvető szempont volt, hogy szeretnénk látni felnőni a gyerekeinket. Igen. De köszönjük tényleg a sok szeretetet, a megbecsülést. Azt a fajta kreativitást, hogy a halálunkat láttátok egyébként százféleképpen, hogy mit csináljunk. Na mindegy, ezt most lezárjuk, illetve egy új fejezetet nyitunk, mert ma kiderül, hogy mi lesz a próbatétel, és aztán elkezdjük azt összehozni, hogy meg tudjuk csinálni. Úgyhogy jövünk a döntéssel a hírek után. 4:09 van pontosan, szép reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani, hello Feri. Sziasztok! Jó reggelt! Hello drága hallgatók. 0670-645-0000. Karolina, mondott valamit a nullásról, hogy mi a helyzet? Tudunk valamit? Elindult? Nem indult? Nem mondott, viszont írt ez egy kedves hallgatom. Azt látom, igen. Annyi infónk van róla. Az M5-ösön Ócsa után Pest felé kigyulladt egy kamion, semmit nem látni, olyan füst van, lassítsatok, veszélyes, a sor közben lassan Ócsánál áll az M0-ás miatt. Ezt Peti írja. Hát ha már Ócsai visszatorlódott az M5-ös, akkor a nullás valószínűleg nem indult el. A pályázára 26-os kilométernél van M0-ás, onnan tiszta az út, viszont most már az M5-ös felé is arra szól a sor. Tehát a nullás igazából az M1-es irányába bedugult, és az M5-ös irányába is ugye a nézelődés miatt szépen lassan elveszni látszik. M7-es a Tesco-tól áll, üdvera, és az M3-ason nincs lezárás, legalábbis a 23-as, 27-es kilométernél nagyon jól lehet haladni. Igen, az M3-as nem is említettük, a nullásról beszéltünk, hogy ott van lezárás. Viszont az M3-ason van egy trafi, Pest felé a 183-as kilométernél a Molkutnál, ezt Heri küldte nekünk, valamint 82-es út Veszprém és Győr között hatóság is balesetmentes, kiváló időben, jó utakon lehet autózni. Üdv, könyves Nándi.
Várom én is a papírt a hétvége óta. Na, mesélj, igen, villantál, barnultál a vakutól? Szombaton egy kicsit. Mi volt? Szombaton, az, ahogy mész Szolnok után, ott a négyes út úgy van megcsinálva, hogy van, ahol két sáv, aztán egy sáv, két sáv, egy sáv, és a két sávon ott 110-es van az egyiknél, és az nekem berögzült a 110. És? Persze beálltak oda, ahol nem 110. Há, igen, tehát hosszan rögzült be, ott már nem kellett volna, hogy rögzült, ott el kellett volna engedjem a 110-et, és éreztem, hogy az ott meg lesz neki. Tudod, hogy szívesen ostorozom őket, de nem tehetek róla. Aki gyorsan megy, ne se, így van, nincs. Az magára vessem a táblákat, az magára vessem. Az a csekre vessem. Szavam nincs, már várom a papírt. Mennyivel lehet ott menni akkor? 70? A 90. 90, mennyivel mentél? 110? Hát, még a 110-et megmaradt. Az egy 30-as, nem több. Csuda jó. Nem, olyan sok az. Nem. Hát a gázsit felem. Nem, fagyiznak a hétvégén a gyerekek. Ennyi. Vagy hát. Egész nyáron 30-ból. Semmi, ugrott a nyári palacsinta. Egy gyerekem. Mondd meg nekik. Az a 30-as, a 90, ugye akkor eleve 100-nál mérnek, körülbelül 10 km/h ráhagynak, kibaltál, stb. Ja, de az 30. Az 30. Na, majd mondom, majd. Hát ez van. Nem fogadtatok Biolax-szal kapcsolatban, hogy azt bejött a 10-ben? Azt már teljesítette. Na, akkor még azt is írt hozzá. Ja, a 10-ben nem, a 10-ben nem. Nem. Igen. Talán még egy legszebb öröm akár, nem csak ezért. Figyelj, honnan tudom, hogy hány pontom van? Honnan tudom, hogy hány pontom van? Mi, érettségim vagy hol? Aha, igen, honnan tudom, hogy hányos lett a matek érettségim? Valaki megmondaná most már így lassan 20 évvel a matek érettségim után? Nem, honnan tudom, hogy hány pontom van? Központi nyilvántartásban biztos írnod kell egy levelet, kedves rendőrség, Sebestyén Balázs vagyok, ja. Hány a pont? Nincs olyan adatbázis, ahol beírod a kis rendszámodat, meg az adataidat, és akkor kidobja. Internetes adatbázis. Igen, és kiderül, több pontom van, mint amennyit Michael Jordan dobott a Chicago Bullsba. Scottie Pippennel együttvéve összesen. Nem, tényleg, hát miért nincs valamilyen pontrendszer, ahol én ezt látom? De be tudok menni, beírom a rendszámomat, vagy a nevemet, és akkor az ORFK valamilyen kell egy ilyennek lennie. Mert hogy, igen, hát nekem is voltak gyorsajtársaim, meg egy-két ilyen, mit tudom én, szabálysértés, de hogy nekem a büdös életben az elmúlt 20 évben senki nem mondta meg, hogy hány pontom van, és azt hol gyűjtik, és azt hol tudom megnézni. És azt mondja, én vagyok alul informált kicsit. Te tudod, hogy hány pontod van? Te tudod, hogy se tudtam eredetileg mennyi volt. De lehet, hogy most már egyébként annyit összegyűjtöttél, vagy hogy az nullázódik, vagy tovább viszem, mint a szabadságot, hogy kifizetik év végén, vagy hogy van ez? Ez jó, visszatérítés van. De tényleg? Tehát hogy működik ez? Hát miért nem küldenek egy e-mailt év végén, nem? Hogy karácsony vagy környékén. Vagy legalább a veszélyeztetett kategóriájának, hogy kedves kategóriának, nem kedves Ferenc. Először is boldog karácsonyt. Önnek és tisztelt családjának. Viszont szeretném felhívni szíves figyelmét arra, hogy lassan közeleg a jogosítvány elvétel. Nem mintha ez rádió jellemző lenne, vagy rám, mert azért itt mi erre kicsit rájátszunk nyilván. Figyeljen oda, mert már csak 3 pont kell ahhoz, hogy önnek elvegyük a jogosítványt. Kaptatok életetekbe ilyen levelet? Szólt valaki valaha arról, hogy hány pontotok van? Ugye, hogy nem? Minden mondják, ez ennyi pont, az annyi pont, büntetik, nézik, nem tudom. És akkor ott már lehetne a tételezés a végén, hogy ha ezt egyszerre szeretné elveszni, ezt a 3-at, akkor... Na, ez én nejem se kapott soha. Pedig nagyon figyelek minden ilyen dologra. Jó, Jani, ti utána megdöltessem, a kérdemre fektessem és elpopsizzam. Annyit hibáztok, mint én egy hét alatt. Tehát nektek az évi egy gyorshajtás is egyrészt egy nagyon, nagyon komoly büntetéssel jár, de hogy tényleg mit csináltok? Túl lassan mentek, maximum azért lehetne titeket büntetni, hogy 130-as autópályán mentek egy jó erős 90-nel. Tehát ti nem vagytok azok a száguldozók azért, nem? Nem, de majd a step véje. Jó Dacia-val a születésnapi ajándékot, majd az a túllépitek a 130-as álomhatárt? Mi lesz? Vagy a 120-as megközelíthetetlen? Mert az már szabálytalanság. Jó, igen, rosszul kérdeztem, a 120-as... Elérjük. Igen, megközelítitek az álomhatár? A 130-as? Így van. Hát ezt nem fogjuk annyira kímélni. Hát próbáld ki egyszer életedbe, hogy milyen 120-szal menni. Nem, nem, annyira... Nem. Hova ez a bátorság? Ide, hogy annyira nem durva. Na, húzzuk az időt. Így van, próbálunk... így van. Zapszem se fér be, de ezt ne csekkoljátok. Próbálunk másról beszélni, kicsit még mindenki terel, meg bedobja, hogy mi volt vele, meg mit csinált, gyorsan hajtott. Persze, meg is tudja mindenki, hogy miről szól az egész. Igen, arról, hogy kicsit nagyobb fába fágtuk a fejszénket, mint ahogy mi azt szerettük volna. Ugye van az Ákszal egy közös játékunk, lehet nyerni egy nagyon nagy dolgot. Ezzel a céggel, ugye mégpedig az, hogy valakit ők kiuttatnak a világ űrbe, a nevezés az tudjátok, hogy melyik holnapon meg hol lehet megnézni, valaki hősként megy el, és talán hősként is jön vissza. Ugye? Kiutatnak valakit a világűrbe, ez egy baromi nagy dolog, erre lehet jelentkezni ennél a cégnél,
És ugye mi is kértük a hallgatóinkat, hogy vagy a Klassz FM oldalán, vagy a mi Facebook oldalunkon, vagy a Balt, hívjuk őket Baltának is, akkor nem annyira direkt oldalán, ugye lehet jelentkezni, vagy ötleteket írni, hogy mi hogyan legyünk hősök. Igen. Tehát kértük a kedves hallgatóinkat, hogy ilyen elcsépelt közhéteket, mint a stratoszférából ugrás, meg ilyenek. Ezeket már leperegnek rólunk. Ennél sokkal olyan dolgokra is vállalkozunk, ha akarjátok. Én megmondom őszintén, arra számítottam, hogy ilyen aranyos cuki, hát nyilván kicsit azért legyél hős, meg minden, de hogy egy ilyen aranyos adást mondjuk lehet belőle csinálni, egy 4 órán keresztül, olyan feladatok jönnek, amikor együtt kacagunk, hogy jaj, mere mondjuk drótkötél pályára. Érted? Ilyen játékhatárok nélkül. Annyira lettünk szivatva, hogy azt igen, nagyon durva émének ének, igen. Tehát az, hogy jöttek a szellemesebbek is egyébként, tehát van, aki jó pofáskodik, Balázs a saját hajvasalójával vasalja ki egy mangalica szőrét, majd dajjerója vissza. Tehát ilyenek is jöttek, nyilván ez nem megvalósítható. Igen. Aztán nosztalgia járat a gőzmozdonnyal, Balázs a fűtőmester, Jani, Feri pedig a büfékocsiban élvezi a műsorvezetés. Igen, hát ez ilyen helyes, de ez ilyen igen. Tomász a gőzmozdony epizód. Vegyek részt egy Kelly Family koncerten, a többieknek szabad program. Igazán rohadék. Ez egy durva dolgot, ne kívánjam. Feri, magas sarkuban, a nyakadban egy kígyóval modellkedjél. A kifutón. Aztán egy gyors vonaton a keleti pályaudvarról indulva a végállomás Szeged lenne. Írja, valaki fogadjunk örökbe egy-egy kóborállatot. Igen, jöttek egy kicsit komolyabb hangvételű SMS-ek, hogy hova menjünk, meg kiket látogassunk meg mit csináljunk. Ez most nem erről szól, hogy nagyon komolykodjunk. Két hit közé, ezzel lehet, hogy érdemes elgondolkodni. Két hit közé egy drótkötelet kifeszíteni, a hősünk átcsúszik, mind a két hídon közvetítő kabin lenne, amiben a műsort vezetitek, így szinte egész Budapest láthatná őket. Na, ezen gondolkozzunk el. Ez nem tűnik rossznak. Tetszik. Nyilvánvaló, ugye úgy állunk, hogy az induló vonalnál a Jani, én szeretném közvetíteni a becsapódást, Bali, te csúszol. Zseniális. Miért nekem kéne csúsznom? Hát csúszol, Jani? Egyrészt nincs tériszonya, ugye? Tehát rohadt tériszonyos vagyok, innen indul az egész. Neked nincs, te szeretsz magasra mászni. Hát mi van, ha mi megcsináljuk azt, hogy a két budapesti híd közé kifeszítünk egy kötelet, és Jani az egyikről átcsúszik. A másikról lehetőleg két olyan híd közé, ami kapcsolatban van a közelben. Tehát mondjuk ne egy Petőfit Margit hídat, hanem ne egy Megyeri Lágymányosi legyen. Az egy elég hosszú kanopi pálya lenne, nem? Alszunk is közben egyet. Figyeljetek, itt van előttem egy kis térkép, és gyakorlatilag azt nézem, hogy a szóba jöhető hidak, ebben az esetben a Lánchíd, Erzsébetit, Szabadsághíd, hát a Petőfi nyilván nem. Tehát a Lánchíd, Erzsébetit, Szabadsághíd, de hogyha hát ez szóba jöhet az Árpád híd is, hogy az Árpád híd az egyik vége, a Margit híd a másik, és a Lánchíd az nem olyan látványos, mert nem olyan magas. Nem tudsz honnan csúszni. Igen, honnan, hova? Hát mert már látom magamat egyébként, hogy elindulok, és a felén így és ott lógok. És nézd a nyomorultat. Ezt belekalkuláltuk? Ezt így terveztük, srácok? Mert most már akkor... Igen, ez most már nem vicces, valaki vegyen le. Nem feltétlen rossz, ismerve egyébként a kicsit bürokratikus ügymenetét Budapestnek, meg az egész elintézési módon. Most miért mondom? Ha mondjuk ezt kb. Egy hét alatt szeretnénk összerántani, és mondjuk jövő héten megcsinálni, az lehet, hogy erre kevés. Nem? Akkor legyen egy híd meg a Feri. Nagyon jó. Mondjuk a Feri nyújtózkodik egyet, és a mutatójára teszük a kanopi pálya végét, akkor az onnantól kezdve... És hozzám nem kell engedély. Ja, tényleg. Ugye? Csak az indulási oldalra. Hát vagy én leszek az indulási oldalra. Hát te vagy az indulási oldalra, te nem tudsz érkezési oldalt lenni, te bármerre lejtesz. Fölfelé nem tudsz csúszni. Tehát te mindenhová lejtesz, igen. Feri legyen az érkezési oldal, és akkor legyen az indulási oldal a szabadságszobor. A Gellért egy tetején. Mind a ketten föltartjátok szépen a kezeteket, nála ez ugye fix, ez egy stabil feltartott kéz, és a másik oldalon meg a Feri, és látom. Nem töröd össze magad, mert kipárnázott részre jössz. Tényleg. Ugye? Ha én vagyok a fogadóállomás, ennyi. Okay. Nem lesz baj. Na? Van még egy. Nekem ez nagyon tetszik. Két ötlet, van még egy másik. A szabadságszobrot, mint csúzliágas, nem írta senki, mert én még továbbra is hiszek abban, hogy engem ki lehet lőni valahonnan, mondjuk Budáról Pestre. De ezt te nagyon akarod, ezt a kilövetést. De van rá a tetszék, igen. Ezt te nagyon akarod. Nem ugye ágyúval átlövünk? Ne, egy csúzli, hatalmas csúzli. És mondom, már az ágas is megvan, csak le kell majd venni az oliva ágat. Az milyen lenne, a rakpart egyik oldalán felállítanánk, hogy átlövünk a másik oldalra, gumiszőnyeg, tűzoltások, és valahol egy félúton beesnél a durába. Hát vagy a rakpart széléig ilyen. Nagyon, nagyon, nagyon nyomorult. Azt kiabálnátok, azt lehet valami, hogy hosszú, hosszú! Mondtam, hogy jobban húzd meg. Jó, elvetjük? Nem csináljuk, ne csináljuk. Nem jó, nem, ezt nem tudjuk megcsinálni. Hát,
Van egy másik, ötlet is, amit egyébként furamódon többen is írtak, és... locsoljuk meg magunkat üzemanyagra. Igen, és fritibetes pólókba menjünk a kínai nagykövetség elé, igen. Nem, ez mindenféle ilyen repülő alkalmatosságok összekötése és azzal való műsorkészítés, repülés, itt szóba jött tandemugrás, itt szóba jött sárkányrepülés, itt szóba jött helikopter, illetve szóba jött egy olyan dolog, amit szintén nem tudom, hogy meg lehet-e valósítani, de az ötlet egyébként tetszik, és nagyon fogok röhögni, ha mondjuk ezt nektek kell megcsinálni. Jött egy ötlet, hogy egy kétfedeles repülő van, nem tudom, ezeket jobban tudod, mi ezeket a nevük, ilyen... Ez egy ankettes. Egy ankettes, akár. Egy jó ankettes, nem? Lehet több fedeles is, de az már nem annyira. Hogy nem divatos. Igen, nem adja kölcsön a közlekedési múzeum. Hogy valamelyik elvettemült hallgató megírta, hogy egyetlen egy embert, hogy egy műsorvezetőt tegyenek ki valahova a repülőre. És innen jön a beteg része. Uh-huh. De ne a pilóta mögé a székbe, hanem valahogy rögzítsék ki a repülőre. Mondjuk a kétfedeles repülő oldalára, aljára, tetejére húzzák kötélel. Feszítsék utána nem tud... gumipókokkal. Az alja jó, felszállásnál jó az alja. Az alja nyerő. Vagy jó, legyen egy 3 tonna szakítószilárdságú spanifer, mondjuk. Rögzítsük föl a repülőre. Ez innentől kezdve nekem mondjuk tetszik, Feri nagyon bepánikolt arca repülő. A másik két ember pedig közvetítse szintén valahogy repülés közben. Ezt ki tudjuk dolgozni, ez nem rossz szerint. Csak egy másodpercre álljunk már meg, hogy nagyon aranyos, egy cukipofa vagy, szeretünk mindketten a Janival, de hogy ma már elhangzott, hogy a Jani fog szívni, és én. Hol vagy te a rendszerben? Nem akarsz szívni. Tudjátok, hogy az életnapos oldalára születtem. Ja, tudjátok, hogy azért, mert egy sorsolás a múltkor az jött ki, hogy a hialuron savas, nem tudom, szájfeltöltés én gyerem. Egyrészt már vesztettem egy sorsoláson, ez most a következő egyben nem fordulat elő. 2-33% esélye ahhoz, hogy én legyek kikötve. Ha megszavazunk, egyáltalán döntsük el, hogy akarjuk, illetve meg tudjuk-e csinálni. Várjál, ne vonjál egyenlőségjelet a szájfeltöltés és mondjuk egy repülőgép után kötés után között. Mert hogy ez azért szerintem egy picit izgalmasabb, mint az, hogy két lámpával bevilágítod a szádat, negy órán keresztül. Rohadtél viszonyos vagyok, tehát az élet szeret annyira, hogy ezt te nekem kell megcsinálni. Ebbe biztos vagyok, te nem egy repülőre nem tudok fölülni, hát tehát három éjjel magasod. Én felállok az asztalra, és tél viszonyos vagyok. Tényleg átülelem a gép altestét, igen. Na, akkor ott tartunk, hogy van egy repülőgépünk, aminek mondjuk a szárnyán van egy ülő, a kis toki, és akkor oda ki. Igen. Hát várja, azt még ne vessük el, hogy mondjuk egy hosszú pány van mögé van kötve Balázs, és így húzzam alót. A felszállás egy picit darabos, a leszállás már mindegy. Az már teljesen mindegy. Jó, ez az utána van kötve Balázs, ez viccnek is rossz. Hát ez nem annyira jó. Tandemugrás az már megvolt. Azt megcsináltuk. Az már volt. Nekem van egy olyan szerkezet, ami ilyen bizonytalansági faktor szokott jelenteni, amikor én látom, és oda is visznek föl tandemba, ez a sárkányrepülő. Tehát, hogy én azt önmagában nem értem, hogy az hogy. Hogy mersz belekapaszkodni egy 4 darab izé alucsőbe, meg egy vászonba? Teljesen lehetetlen. Ugye a motoros sárkányba beültetek, annak van egy ilyen ülő része, amikor csak így lebegsz egy ilyen hálózsákba, ugye, és azzal mész, az kemény. Trabant motorral. Jó, trabi motorral, igen. Tehát mondjuk 3-an egyszerre a levegőben. Az jó, ezt szeretjük, nem? Az jó. Az szerepek az leosztva sorsolás alapján? Sorsolás alapján. Jó, akkor van egy repülő. Van egy repülő, ha mondjuk azt meg tudjuk csinálni, mondjuk egy másfél hét alatt körülbelül, majd kitűzzük a pontos dátumot, van egy repülő. Arra valakit felteszünk úgy, hogy ő, nem tudom, ki van kötve a repülőre. De ehhez ragaszkodtok? Tehát az nem, például nem lehet, hogy menjünk menet közben a szárny egyik végétől a másik végéig egy kerekű biciklivel. Nagyon jó ötlet! Ha ezt meg tudjuk csinálni, ez talán önmagában már egy kicsit engedélykötelesebb. De egyébként akkor azért már az időigényes. Tehát ez már olyan szinten a csúcs, az olyan szinten Uber elletetlen, hogy akkor már utánunk, igen. De mondjuk valamelyikünket kitesszük erre a repülőre, Istenem, most megint mibe keverem magunkat, ha erre ti is rábólintottatok, csak mondom. Kettő ember pedig, a másik kettő, vagy egy helikopterről, vagy kilógva a helikopterről, vagy a sárkányrepülőn, vagy egy kötélen lógva például, amit szintén egyébként írtak. Kötélen lógva helikopterről. Egy diófáról. Jakra, vagy hova? Közvetíti magát a repülőre való kiülést. Először üssük le, aztán dolgozzuk ki a részleteket. Szeretjük? Szeretjük. Én még a kiülést is szeretem. De miért pont Jani üljön ki? Ne menekülj, várjál. Miért pont Jani lenne az az ember, aki kiül? Az a baj, Jani, hogy én például nem ülhetek szárnyra, mert az én súlyommal, érted? Egy elfittyen az egyik oldalra a gép. Hát legfeljebb alakonyal tud menni. Megy körbe-körbe. Nem, mint ha a középre ültetünk, az nem baj. Tehát ha valahova kirakunk téged középre, mondjuk a szárny fölé, a
akkor azt ki lehet rakni. Szintiszta fizika. Ez csak fizika. Rohadtul mindegy, melyik kötök meg, nem menjek. Nem érdekel. Nem érdekel, hogy ki menne. Azt mondja, Jani, azt mondja. Jó, szeretjük? Elfogadjuk? Megcsináljuk ezt? Megcsináljuk ezt. Ez jó, hogy kivel, azt még nem tudjuk, de az, hogy a gépen oda legyen kötözve valamilyen formába. Azt nem tudom, hogy meg lehet-e csinálni, hogy oda legyen kötözve. Jelentsük ki azt, hogy azt szeretnénk, hogy ne a pilóta fülkében. A többit bízzük az engedélyekre, meg mindenre meg lehet csinálni. Mit szóltok? Tehát ne a, valahol, valamilyen extrémebb helyen, mint hogy valaki bejön, abban semmi nincs, hogy most fölmegy egy repülővel, fölmegy egy hőlékballon, vagy egy helikopter, meg egy sárkányrepülés, ülünk ott hárman is összebeszélünk. Tehát rádióműsor egy gépről, valamilyen formában úgy, hogy nem a pilóta fülkében ülsz. Jó. Egyelőre ennyit tudunk, nem? Hát nem tudjuk, hogy milyen mozgásterünk van ebben. Jó, és a másik kettő meg mit közvetít, követi, de ők is levegőben. Hát akkor azért az a levegőben való közvetítés azért az, ha lehet és van erre engedély, vagy meg lehet, csak az legyen megspékelve. Tehát most beültök egy nagyon kényelmes, nem tudom, hogy én beülök veled, és a Janét közben lóg, beülünk egy ilyen nagyon kényelmes valami, de miközben a harmadikot szenved, az nem annyira jó. Nem rossz az, nem rossz. Érzem, hogy te is azért finoman akarsz kihátrálni azért ebből. Én egy dolgot, én ezt már mondtam, amikor beszélgettünk erről a dologról, hogy én egy személyt szeretnék megszemélyesíteni, bújtor csöpít magát. Aha. De miért nem Ikaroszt? Ahogy egy 1-2-es ladából átmászik a rendőrségi helikopterre, ha emlékeztek rá. Hát az egyébként zseniális. Tehát lógni a helikopteren? Egy kötél hátsón. Kötél hátsón lógni. Fölle megy, és itt römén érted, kiszabadítod valahonnan rákat mellei. Jó, hogy döntjük el, hogy ki csinálja? Hogy döntjük el, hogy ki csinálja? Mi legyen? Hát kiparázik legjobban. Szerintem az. Srácok, tudjátok. A szerencse egyszer elhagyott, de ez egy évben egyszer fordul elő. Ha most sorsolunk, azt nagyon megszívjátok. Sorsoljuk ki. Tériszony? Neked semmi. Nincs. Tehát csak én vagyok tériszonyos. De szép. Neked sincs, te bánszol. De bármelyikkel. Én csak a költségektől félek. Nem, most egy helikopterrel mentem, nem volt tériszonyom. Most beültettek egy ilyen trabant motoros sárkányrepülő, az nem gond. Mondjuk, ha helikopterrel lógni kell, nem tudom megcsinálni. De az, aki kiül, és oda lerogzítjuk az két gumipókkal, meg egy spaniferre, és ott fog ülni, mint 300-500 méter magasan. Ezt nem is tudom, hogy csináltak-e ilyet, nem? Szerintem nem csináltak ilyet Magyarországon. Ja, Magyarországon. Szerintem nem csináltak Szerintem ilyet. Szerintem nem. A műsorvezetők biztos nem. Hát az biztos, hogy nem. És erre akarod behúzni a sorsolást? Tehát amikor önmagad tudod, hogy alkalmatlan vagy rá, hogy ki, mert félsz. Tök igazságtalan lenne, most azt mondom, hogy csinált-e. Az igen, de nem? Ha azt mondjuk, hogy csinálja a Jani. Hogy ki csinálja meg. Sorsoljuk ki. Sorsoljuk ki. Jó? Jó. Tehát mindhárman egyszerre levegőben, mindhárman egyszerre repülünk. Egy valaki valamilyen rendellenes pózban egy repülőn. Így van. A másik kettő pedig szintén valahogy megpróbálja a levegőből közvetíteni. Egyszer a levegőben. Tehát lesz egy olyan pillanat, amikor én például felugrok. Kinek nekem ez így megtelem. Jó. Hírek után sorsolunk? De te csináld a cetlit, most nem akarom én. Mert a hialuronsavnál nem volt szerencsém, most csinálja valaki más. Ki húzott a múltkor? Ki döntötte el? Te. Ja, a kislány, nem, ja, a kislány, aki itt volt ezzel a LED lámpával. Igen. Jó. Sorsolunk akkor. Jó? És akkor kidolgozzuk még a többi részletet. 8:30 volt pontosan, 3 perccel jövünk mindjárt a sorsolással a hírek után. Ez itt a Morning Show. 3:49. Mi volt ez? Magabit meg Kővár, így összetalálkoztam. Végre! Te megcsináltad. Végre! A kutyafáját. Na. Még a kedvenced Rita óra lett azt volna. A kutyafáját. Na. Mert azért látom magam előtt anyámat, aki erre nagyon táncol. És megy bevásárolni, tudod, és egy jó agabit Kővár, és nagyon nyomja a Mutera piacon. Ropog alattan metod ki a konyhába. Azt minden. Hey. 3-4-9, pontosan szép reggelt kívánunk mindenkinek. 0-50-645-00-00 az SMS számunk. Nehéz és sorsdöntő pillanatok előtt állunk. Sorsolunk. 3 darab cetli, az ügy megvan, megcsináljuk. Összeállt, hogy mit akarunk csinálni a jövő héten, nem várunk tovább, ugye? Mert utána már Harley Fesztivál, kitelepülés, egy csomó minden van még előttünk, ezt jövő héten meg kell csinálni. Ugye, most akkor úgy mondom, hogy az egyik dezodor cégnek. Az így jó? Nagyon jó vagy. Jó, tökéletes. Úgy is tudja már mindenki, hogy kiről van szó. Igen. Van egy játékuk, és kijutatnak valakit az űrbe. Ez egy nagyon nagy dolog, elviszik amerikai kiképzőbázisba, valaki 104 vagy 105 kilométer magasra kimehet az űrbe. Döbbenet egyébként, erre lehet jelentkezni. És ugye ezt a játékot együtt csináljuk velük. A lényeg az, hogy a hallgatók eldönthették, hogy mi hogyan váljunk hősé.
és kiválasztottunk egy feladatot, ami még csak körvonalazódik egyelőre, csak azt tudjuk, hogy nagyjából mit akarunk csinálni. Tehát az biztos, hogy a repüléssel kapcsolatos lesz. Egy valakit valahogy kirakunk a gépre, majd megnézzük, hogy lehet holnap mondjuk a többi részletet. Utána a másik két ember, az pedig valahogy szintén a levegőben lógva, vagy a levegőn egy repülő alkalmatosságon követi azt az embert, aki oda van rögzítve egy repülőhöz. Hogy, hogy van oda rögzítve, az még kérdés, valószínűleg gumipókkal. Tehát egy ember kevésbé kényelmes körülmények között, a másik kettő hozzá képest kényelmes körülmények között utazik. Igen. De ha mondjuk valaki lóg mondjuk egy helikopteren... Az fincsi azért. Igen. Amikor gyerekek elindul, tudod, és így... És finom a menet. A másik kettő az azért válik hősi alapvetően, mert nem kakálják magukat össze, mert a rögést. hogy szín. Jó. Mi van akkor, ha először kisorsoljuk azt, hogy mondjuk kimenjen sárkányrepülővel? Az egy ilyen próbarepülés, mondjuk reggel 7 órakor fölmegy, berepüli a levegőt, megnézi, majd utána följöhet a repülésnél is szintén, de hogy kisorsoljuk azt, hogy ki az, aki biztos, hogy csak sárkányrepül, nem ül gépre. Elijeszti a varjakat. Így van. Ő a próbarepülést hajtja végre 7 és 8 között mondjuk. Ha nem hátszélben, akkor nem Trabantszakban. Jó, fölírod a három nevet? Ne azt, hogy Bali, Léci. Jó, közben egy-két SMS. Sebestyén, Balázs és Otto. Ne szevérkedj. Ez lesz az a három. Bali félti a haját, azért nem akar kiülni. Mindig szegény Jani szív. Janinak kell megcsinálni, Balázsnak a haja kócos lenne. A Feri pedig félrefordítaná a gépet. Ne sorsoljatok, legyen a voga. Szegény bokci. Szegény bokci. Szegény helikopter, jaj Feri. Igen. Szavazzok meg mi hallgató 9-ig, írja valaki. Az igazán bátor az egyébként, hogy a helikopter szárnyra vagy fölkötözve. Vagy a rotorra. Igen, a rotorra vagy fölkötözve. Rota, igen. Fel vagy kötve a rotorra, az nagyon szép. Jó, hagyd nézem azokat a cetliket azért, csak egy pillantást hagyd vessek azokra a cetlikre. Itt van a tiéd, ez az egyik. Igen. Ez is a tiéd, ez a másik. Jó, tehát mit sorsolunk először? Kisorsoljuk azt először, aki jövő héten szintén hősiesen berepüli a légteret, és utána közvetít. Ugye? Mondjuk legyen sárkányrepülő, az jó. Sárkányrepülő az jó. Kicsit úgy zöröl, kicsit úgy, mit nem tudom, búg, nem? Igen. Nem te húzol, ne felejtsd el. Meg hát ugye... Ne nézd a kezem, nem fogom kicserélni, mitől fél. Nem te húzol. Mert hogy szerintem mondjuk... Húzzon a Jani! Valami azt fogja egy ilyen, na most ez fogja egy Istenem, csak ezt legyek ilyen. Sárgányrepülő, Balázs, tehát hogy nyilván ő fog legkevésbé szívni. Megígérem, hogy minden nap rendet rakok. Hogy ondoláltatod a vajon. Minden nap elmegyek a gyerekére az óvodába, és... Már itt érző. És minden szülő értekezletre beülök 10 éven keresztül, ha én leszek. Jó, ezt megígérem. Na, húzzál. Te mész a sárgányrepülővel. Igen. Ad neked azt tűnik a legnyugodtabbnak? Azt mondja, hogy... Tessék! Tehát azt tűnik a legnyugodtabbnak? Istenem. De ne, mit csinálsz? Mit csinálsz a cetlikkel? Ne, nem mókolgass el, tedd szépen le, kicsit kell, ne nyitogasd ki. Jó, várjál, földobom a levegőbe. Az a legkényelmesebb. Kiülsz, közvetíted és nézed a másikat kikötve a repülőre. Megint földobom a levegőbe, igen. Te figyeled, hogy mit csinál? Na. Húzzon a Feri. Jó. Húzzon a Feri. Húzzál, Feri. Na, ide. Na, Feri, húzzál. Te is vacakolsz itt, pedig benned bíztam. Húzz egyet. Megrázz három cetlét. Nem kis, Feri, ha kihúzol engem, Feri, ha most kihúzol engem. Igen, mesélj. Csak vesztes oldalra fogadok egy évig. Csak vesztes oldalra Feri. Fogadok. Figyelj, ez egyébként is megy. Csak vesztes oldalra fogadok. Tériszonyos vagyok, hát nem akarok veletek kiülni, hát egy csomó mindent beválok, nem ülök ki. Feri, repülő. Annyit tudok neked felajánlani, mivel tudom, hogy te is azért fogékony vagy a technika legújabb vívmánya iránt, hogy egy napra kölcsönadom a stepeit. Ha engem húzol ki. Na? Kölcsönadom neked egy napra. Az a helyzet, hogy ugye Bali egyébként se tud nyerni. Azt is megígérem, hogy minden szombaton vacsorát csinálok a Vikinek. Jó? Ezt már úgyse hiszél se ki, már felé néz, akkor nyilván kapusztak volna. De rossz. A kocsiban rendberakásnál nekem már nagyon billeget. Tehát, hogy ott már éreztem, hogy ez már nem, ennyit nem tudsz. Mondd ki a nevem, Feri. Hátradőltem, mondd ki a nevem. Kérek egy belekkát. Befotózod a cetlit, archiválsz? Archiválj. Archiválj, Laci bejön fotózni, nincs benne csalás. Archiválj. Mondd ki a nevem, Feri. Gyereke. Mondd a nevem. Egy napra és az, aki kiül a sárkányrepülőre, aki a hőssé válik, és élményrepül. Így van, és 7 órakor földeríti a légteret. Megnézi, hogy milyen a reptér felülről. Kényelmesen egy cégben. A név nem más. Oda.
Mert ijed lehet. A győztes! Én mondd ki a nevem. Mondd ki a nevem. Jani! Hé! Rohadt életben csak 6 napig lesz nálunk. Nem hiszem el, hogy ne ijedtél egy győztes. És hurrá! Jani! Nem á! 50%-ra csökkent az esély, hogy kikötnek egy repülőre. Én nem vagyok felületre. Játszátok be, srácok. Még Feri is felület éppenséggel. De most mit fogsz ígérni? Gyerekek, most már álljunk meg. Most mit fogsz ígérni Ferinek, hogy ő magát húzza ki? Na, álljunk meg. Húzol. Figyeljtek ide. Ez ideig vicces volt. Az a bajom ezzel, hogy ez most már innentek, ez nem vicces. Tehát van egy tériszonyos a csapatban. Ti azt nem tudjátok, hogy milyen. Fogalmatok nincs. Nem, ebbe igazad van. Hogy milyen tériszonyosnak lenni. Emlékezz vissza, amikor a celebbe felmásztunk arra 6 méter magas fára. Hogy ami én hogy szenvedtem. Igen, ami legalább 3. Te szemét vagy. Volt az legalább 3,5. Istenem. Na nincs nem ezzel. Baj, figyelj, következő a helyzet. Mind a kettő nagyon nem jó feladat. Én nem kötöm ki magam egy repülő. Gyerekek, nem. Nem érdekel. Nem. Figyelj csak. Van még a helikopteren lógás. Bizony. Azon még lóghatsz, mint úgy ott csepi. Ott van. Jó, de akkor mostantól kezdve ugye húzzuk azt, aki a repülőn lesz, mert ha kihúzzuk a helikoptert, tehát, akkor, tehát húzzuk azt, hogy a 1-2-3, a harmadik megvan, most az első kettőből, akkor az első túlzás. Tehát akkor most azt húzzuk ki, aki a repülőn fog majd kifeszítve? Nem tudjuk, azt nem mondjuk, hogy kifeszítve, nem tudjuk, jóba, hogy fejle felé. Nem az a pilóta fülke. Az ajánlat a fasz vége. Nem a pilóta fülkében. Ha bevonunk még egy szponzort, akkor rá is lehet ragasztva a talpáról. Igen. Jó. Kinek van jobb keze, mint neked, Feri? Nem én húzom. De ne te húzzál, te most érdekel. Michel Weidner. Húzzon, Jani. Sok neki. Húzzon, Jani. Na, figyelj. Figyelj, Jani. Jó, akit most kihúz, az ül a gépen. Az ül a gépen. Vagy kapaszkodik, valamit csinál a repülőn. Miközben a repülő repül? Persze, mi mit mondasz, állsz? Hát csak gondoltam, hogy elbóklászik ott a kifutón, érted? Tehát valamit csinál. Jó, mehetünk? Jani, ha kihúzod a Feri egy éven keresztül, amit eszel iszol, itt a büfébe. Jó? Azt fizetem. Amit eszel iszol, plusz egy héten egyszer elmegyek érted reggel. Meg vagyunk? Megvettelek? Na most kezdtem el gyalakodni, hogy hova húzom. Egy héten egyszer elmegyek érte. Reggel, ja. És behozom. Behozom úgy, hogy mindig lesz egy meglepetés az a kocsiba. Jó. Neked. Az nem jó, meg ketten fogtok késni. Nem, gyerekek, nem ülök repülőre. Dehogy nem. Jó, miért? Még most már bevállaltuk. Én egyébként szívesen megyek, úgyhogy ha akarod, húzd úgy. Hallod? Itt van a megoldás, szívesen megy. Na húzzá. Én szívesen mennék oda. De... Fia, nem lehet, ennyire nem lehet nyerő napod. Már eleve azt sem tudom, hogy hogy adom be majd otthon, hogy egy napig kérdeztek. Na. Eddig szerencsés voltam. 20 éven keresztül a szerencse nem hagyott el. Ez nem az a pillanat, ahol elhagy. Jó, meg vagyok. Hogy szoktad mondani, hogy agykontrolloztam rá, meg vagyok. Minek az oldalán? Az életnapos volt. Napos. Igen. Ja. Agykontrolloztam, meg vagyok. A dombján nem hagy cserben. De várjál, Feri, mit ígértél, hogy ne te legyél? Én semmit. Nem gondolod, hogy elkezdelek korrumpálni. Na, jó. Én már adtam neked 6 napra egy stepway-t. Én már odaadtam. Haló? Azt nem tartad, azt te is megy. Mennyivel megy egy ilyen repülő? Gyerekek, egy ilyen repülő 200-zal megy. Hát legalább. Aha, nem lesz őszinte az arcod. Húz ki a Ferit. Szép lesz a mosolyod. Húz ki a Ferit, és nincs több gondod az életben. Na. Jó? Jó. Nincs több gondod. Gyakorlatilag itt a piros holon pirosoznom kell, mert csak passzolgatnom kell a kettő darabot. Iskoláztatni kell a gyereket, egyetemre menni. Így van. Beszállok. Jó? Tehát tudok még ajánlatot tenni. Húzzá. Mennyire szánalmas ez a könyörgés. De így akarsz hős lenni? Nem akarok hős lenni, csak tériszonyos vagyok. Rohadtul tériszonyos vagyok. Húzzá. Megvan? Megvan. Tehát aki felszáll egy repülőre, valahogy nem a pilóta fülkében. Repül egy kört. Persze, szálljon föl a gép, menjen körbe egy ilyen iskolakört, azt hiszem úgy hívják, és szálljon le. Jó. Ha ne adj Isten, te leszel legyen 5 kört. Te rohadék. Persze, repüljek el, nem tudom, repüljek el Gödöllőig. Jó. Akinek a neve most elhangzik, az megy a repülőre, de nem a fülkébe, a másik pedig automatikusan megkapja a helikopteres lógást. Van visszalépés? Van olyan, hogy nincs? Hogy nincs, tehát meg kell csinálni. Nem lépnek vissza, még akkor is, ha nagyon jól tudják, hogy ez az út a halálba. Jó, volt. Hú, de megjött a kedvem kiülni. Hú, de jó. Az a név, miért pont Feri? Jani? Megkinyitotta, tudja. Ő hát Feri, tudja. Nagyon sajnálom. Yes! De te nem fogsz repülni, mert Balázsa! Obládi, obládi! Nem áll! Készenem! Ez a... Nem figyeltem, bunda! Még egyszer olvasom, B-A-L-A-Z-S-S, csakis Balázs lehet!
Obladi, obladá. Szemetek, rohadékok, hogy rög. Akkor te mit csinálsz? Te mész a helikopteren? Nem azzal foglalkozunk, mert én bármit persze, szívesen a levegőbe. Most a Feli programját ne keverd bele. Beszélgessünk inkább róla. Jó, jó, mi van, ha elcseréljük? Nem akarsz esetleg terepülni és émeni a helikopteren? Gyerekek, nem, tényleg ideig röhögtem, de ez most már nem vicces. Jó, röhögnék veletek, de nem tudok, ez nem vicces. Nem is most már ne elvegéljél. Nagyon fontos, hogy most már tényleg a gyakorlatra koncentráljál, arra a feladatra, ami előtted áll. Hiszen nem kevesebbre vállalkoztál, mint arra, hogy felkötöznek egy repülőgépnek a tetejére, és menetirányjal szemben. Igen, ja tényleg, nem is rossz ötlet. Akkor az aljára egy székben lefelé lógva menetirányjal szemben. Mentek egy kör, 10 perc az egész az életedből. Lejössz, hőssé váltál, csokis. Nem olyan nagy, hogy két ilyen kárőrvendő, egy mosolygó, felszabadult embert. Ferit eleve nem lehetett volna az aljára kötözni, mert leért volna a fejjel andoláskor. Vagy nem tudott volna felszállni, mint gombóc Artúr, amikor Afrikába megy. Megvan, látod. Révbe értél. Az oda, a oda. Nagyon jó. Oda. Jó. Na? Kicsit örüljél. Az élet nagy lehetőség. Komolyan mondom, téviszonyos. Tehát, hogy te most röhögtök, de rohadt téviszonyos. Jó, az. Van. Jó, de egyébként kutyaharapás szőrivel nagyon jól tudjuk, hogy ezt a dolgot csak úgy tudod leküzdeni, hogy vagy magasabbra teszed a mércét, vagy pedig sokkolod magad. Jó. Hát ez egyébként körülbelül ugyanaz. Meg azt elmondtad, hogy ha gép van, akkor nem félsz. Hát ha belül vagy. Hát most kívül még nem voltam, ez nem tudom milyen. Hát az, amikor tudom, hogy emeltük azt a konténert, akkor se volt természetesen. Két ilyen színes füstgyertyát vigyél már fel a kedvelésük. Két arcom. Jó. Akkor tehát, Jani, sárkány repülve felderíti a légteret, és utána repülsz velünk, amikor felmegyünk. Ugye nagyjából ez, hát aztán nyilván alkalmazkodunk majd a lehetőségekhez. Helikopteren, mellett, alatt, fölöttben, valahogy vezetve a helikoptert, átnyúlva, valamit csinálva, jössz te is. Így van. Én pedig kikötözöm magam egy repülőre. Fantasztikus ez a játék. Ez jó, ez jó. Ez rohadt jó. Nagyon jó. Én leszek számodra a vadászvédelem. Te berepülsz és elkapod a madarakat? Igen, Feri pedig felriasztja a jegényék tetejéről a madarakat, ahogy elakad benne a hátsóval. Repülő. Valaki azt írja, Balázs, fizetem a betétedet. Nagyon jó. Hát ez arra lehet szponzort szerezni. Mire, a betétre? Aha. Jó. Milyen szponzor? Egy jó szárnyas betét, tényleg. Jó, jó, még kitám, hogy tudok ebből kijönni. Játszunk egy hármasugrás. Játszunk valakivel, bár is egy hármasugrás. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló! Halló! Jó reggelt, sziasztok! Hello. Gratulálok nektek ehhez a repülős mutatványhoz. Hát, főleg a Balinak. Nagy... Köszönjük. Igen, nagy bátorságra van. Igen. Most nagyon erősen gondolkozom, hogy mit tudok erre mondani. Zsolti, honnan telefonálsz? Széchenyből telefonálok. Széchenyi. Ne jártam oda régen bulizni. Ott volt egy diszkó. Igen. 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 Aztán leégett, amikor ugye. Igen. Mi forgattunk is ott régen a zenetélével. Jól van. Belevágunk. Jó? Felkészültél? Jó, rendben. Hát igen, megpróbálunk, igen. Így szól az első kérdés dedikált egéralátétén. Mi a ruszli nevű étel fő alapanyaga? Hal. De így van. Mehetünk tovább? Igen, mehetünk, megpróbáljuk. Így szól a második kérdés. Melyik ország válogatottja nyerte a 2013-as jégkorong világbajnokságot? Svédország, tippelek. Így van. És jól tippelsz. Így van, Svájcot győzték le a döntőben. A harmadik az Egyesült Államok, negyedik pedig Finnország lett. Mehetünk tovább? Hát nehéz lesz nagyon. Hát nem könnyű. Milyen témakörbe azt lehetne esetleg? Simpson család témakör, tehát ezt nem... Jó, megpróbáljuk, gyerünk. Így szól a harmadik kérdés. Mi a keresztneve Bart Simpson legkisebb testvérének a Simpson család című rajzfilmben? Hú, én megálltam volna. Hát így, hogy elmondtad, hogy Simpson család, így már én is. Maggie-nek hívják, avagy a keresőben Margaret. Hát sajnálom. Jó, Maggie. Egy gyors bumozás, jó? Régen jó, volt jó. Ilyen, régen szólt a bum szoftver. De gyorsan meg ki kell menni Balázsnak sírni. Most már nagy az arcotok, mi rohadékok? Eddig is az volt. Rohadékok. Na, indulnak az ajándékcsomagok, figyelj, Tiki, Taki, lőjél egy nagyot. Bum. Azt mondtam, hogy nagyot. Hát ez mi volt ez a bum? Semmi. Erre meg sem mozdul a szoftver. Semmi. Hát ez egy ilyen hitehagyott, ilyen kesztelenin. Akkor még egyszer.
Zsolti, köszi, jó munkát neked. Ciao. Ez volt a hármasugrás a Morning Show-val. Készülj a következő megmérettetésre. A következő megmérettetésre készül. Milyen aranyos ez a szignál, így egy repülőn ülni. Megmérettetés. Rohadjatok meg. Rohadékok. De szép lesz. De. Jó lesz az. Repülés előtt műgyantával fixáljuk a fürtjeidet. Az agyad, de el kell kezdeni legyártani a bukós is akkor, tehát erre a fejre, érted, egy XXL az semmi. 9 óra múlt 1 perccel, kassa, TV-vel folytatjuk a hírek után. 4:10 múlt 1 perc. Határtalan jó kedv, végtelen vidámság. Szemetek, 4:10 múlt 1 perc, 0-6-745-0-0-0-0 az SMS számunk. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello! Itt vagyunk, ugye megtörtént maga a sorsolás, túl vagyunk rajta, jövő héten, vagy kicsit előrébb indítva a dolgot, hát ha valaki most ült autóba, vagy most kapcsolta be a rádiót, ugye egy hete kérünk ötleteket a hallgatóktól, hogy mit csináljunk, mi legyen az a hőstett, amivel ugye mi is hőssé válunk, van egy közös játékunk, ugye az Axel, és belvetemültebbnél elvetemültebb ötleteket kaptunk, kiválasztottunk egyet, mindhárman repülünk, és közben csinálunk valamit, innen indult, oda jutottunk, hogy Jani felmegy élményrepülni sárkányrepülőben, nagyon fontos légifelderítőként, majd így élőben egyébként repül. Később a nagy pedig vadászfedezetet fogok nyújtani így van. A nagyobbik gépnek. Feri lóg egy helikopteren, ha megvalósítható, és a levegőből tudósít, és kinek a keze volt, a kis puha kacsója volt, aki sorsolt végül, mindegy, a lényeg, a hogy... Jani volt. Az én kis puha keze. A kis puha kezecskét. Valamilyen formában egy repülőn repülök úgy, ami nem a pilóta fülkében van. Hát ezt még jobban nem tudjuk szűkíteni, holnapra már szűkítünk szerintem. Ugye? Így van. Kikötözve, kirakva, odafixálva. De szűkülsz folyamatosan. Tudatilag mindenféleképpen. Repülő után húzva. Ez történik, és ez minden bizony a már a jövő héten egyébként. Életnapos oldala. Jönnek az SMS-ek, az életnapos oldala. Mi végül is most közelebb vagy a naphoz, így ott is. Bocs Balázs, úgy látszik, az én tudatkontrollom erősebb. El kell gondolkoznom, hogy mindenki ellenem drukkol egy kicsit. Tehát azért ezt át kell gondolnom. Igen. Igen, le kellett most egyébként, csak a hallgató kedvén mondjuk el, hogy nyilván ti nem láttátok, hogy nagy munkák folynak a stúdióban, mindent le kell rögzítenünk, mert Balázsból olyan vákum árad, annyira becumiz mindent, annyira beszippantja az összes dolgot, hogy nehogy a laptopoknak valami baja legyen. Igen, fiúk, a Balinak nem lehetem esztelenül repülni, úgyis mindig szeretett volna egy ilyen közös programot. Na, két álom. Hát, de egyébként. Egy bizonyos sebesség felett már nem marad rajtad semmi. Hogy milyen felszabadultan tudtok kerülni. Jaj, de jó lesz. Magasfokú nadisként még mindig problémát jelent a tériszony. Kaptál egy lehetőséget a fejlődésre. De szép. Egyébként tényleg. Claudia. És mi nem álltunk az útjába. Mi nem. Ez is így nagyon fontos. Engedtünk. Hogy ajánlom a légikatasztrófák azon részét, amikor a pilótát kiszívta a légnyomás az ablakon, és a stewardess tartott a lábánál fogva, élvezni fog. Szemetek. Ez az én tudatomra nem hat. Ezzel nem tudtok megfélemlíteni. Egyébként csak addig kell tartani a lábadnál fogva, még bele nem fagysz a lyukba. Hány fok van ilyen, mint 500-700 méteren? Nem, de nincs olyan hideg. Hát nem meleg, még az lesz a legkisebb. Téli ruhát magaddal, egy sálat legalább, meg egy kis, legalább tartalék kesztyűket, mégiscsak kezdben tartasz. Azért jó, hogy felszabadult a röhögni, nem? Tehát így érzem a kárőrvendést, azért szóval van bennetek egy, egy jó adag. Nem, őszinte kíváncsiság van benne. A repülés az emberiség legősibb álmai közé tartozik, és ezt az álmot most megélheted. Szemét. Na jól van. Kedv van, ami azt jelenti, megjött hozzánk Kassa Tibi. Minden kedden a Hungária és az Üllői Sarkán egy titkos társaság találkozik. Ők a Fantasztikus Négyes. Vezetőjük nem más, mint a páratlan tenor, kinek hangjára lútbőrözve ébred az ország. Sebastiano Palazzo. Velük tart az olasz konyhai mestere, Ragazzi Feri. És a nyughatatlan kalandor, aki bejárta az egész világot a 4-es-6-os vonalán. Vadon, Indiana, Jones. És akivel teljes lesz a 4-es hovat. A főnyeremény, a Jolly Joker. A férfi, aki igazán szeret. Ő nem más, mint TV for President! TV! Hallgattam a sorsolást, gratulálok, hogy mégis. Igaz? Én ezt úgy közelítem meg, hogy a fődíjat te vittad. Mert ez a legnagyobb móka, a legnagyobb kacagás, nem? Ez az Air Balázs első járata lesz. A legnagyobb móka, a legnagyobb kacagás, és ugyanakkor még egy kérdés fogalmazódott meg bennem, hogy hallgattam a sorsolást. És rájöttem arra, hogy ezt te meg fogod csinálni. A
kérdés pedig nem más, mint te hülye vagy. Nem, egy kicsit bíztam benne, hogy nem éleszek. De tehát hát azért mindegy. Azt gondolom, hogy egy téliszonyosnak egy ilyen gép tetejére küldve, azt nem te döntöd el, hogy rosszul lesz. Tudom, te legyőzött fejben is, te már nem, azért ezt már nem állítom. Hát 400, ugye mennyi egy ilyen 400 méter? Hát 4-500-ra, ha csak egy iskola kört mész, akkor is fel kell menned egy 4-500-ra, plusz ugye azt meg kell tenned azt a kör, tehát nagyon nem tudsz ott előbb leszállni. Hát ugye 4-500-ra, tehát beszélgetünk most egy 100-110 emelet magasságról beszélgetünk, csak ugye a szemléletesség kedvére, finom, finomnak hangzik. Igen. 130. Te fizes vagy? Hát ne szegény, ne stressz. Ne, azt mondom, hogy mekkora buli, és mindez egy forintodban, és mindez egy filléredben nem kell, érted? Ez tök kinek, te is tériszonyos vagy, nem? Hát én kőkeményen tériszonyos vagyok, tehát engem speciál fegyverrel nem kényszerítenél bele ebbe, kivéve, ha nem számlás. TB, de neked meg kell értened. Te is bátor, hogy ő is bátor. Te is évtizedek óta dacolsz a zenei trendekkel, ő meg a tériszonyjal. Hát most ennyi. Hozzáteszem, hogy engem azért akármivel nem tudnál fölemelni. Tehát, hogy azért az kéne egy ilyen négy motoros valami, igen. De ebben a fajta mélyvízbe való bemászással, amit te most elvállaltál, azért nem hagytalak magadra. Én nekem meg a hétvégén volt egy ilyen picike mélyvíz. Egy ilyen wellnessbe voltam sztárvendég, ahol a bátyám egy idő után... Egy felöntésen. Turkevei wellness szállodában? Következik a sztárvendég, locs! Kaszatibis felöntés. Nem, és a bátyám bejött, és a következő jó hírt közölte, hogy Tibi, nincsen nagy baj, a közönség önnek nagyságrendileg az 50%-a német ajkú. ültem egy szobában oda, hogy beraktak, hogy itt készüljek, és végig gondoltam gyorsan magamban, hogy én azért a német tudásomnak az ömét azért Tereza Orlovszkitól tanultam. Tehát én azért a nagyfater felnőtt VHS-éről tanultam, és arra gondoltam, hogy mikor a német ajkú közönség mit szólna ahhoz. Tehát ezt még megtettem, fölkonferáltam magam, hogy a színpadon Kassa Tibor Ungarische Superstar. Ezt megcsináltam, Franco. De szupersztárt mondta, nem szupersztár. Szuper, vigyáltam a részletekre. Szupersztár. Fölmentem, és utána gondoltam, hogy még egy-két mondatot, ami beugrik így a tudatomba ezekből a régi emlékekből, azt így belefűzöm. A konferenciák, vagy a konferálások végére mindig rendre oda tettem, hogy já. De ez egyik. Schnellzer gut. Utána mondtam, hát gleich komme. Nem tudom, mi csak az, ami nagyjából úgy megmaradt. De próbáltam ezzel foglalkozni, de még ehhez képest is volt egy pici nehezítés. Gyerekbarát hotel volt, tehát az azt jelenti, hogy állandóan egy 8-10 gyerek, mint a Madarak című filmben, egy állandóan így körül, jött így köréd. És konkrétan volt egy kisgyerek, aki egy négy számon keresztül, négy kézlábon kutyaként ugatott engem. Hogy kommunikáltad le? A negyedik számnál oda néztem a szülőkre, mondtam, hogy eddig csak arra gondoltam, hogy 2-3 évvel később jöhet a gyerek, de az ötödik szám környékére eljutottam oda, hogy elköttetem magam. De nem volt könnyű, de nem ez az, ami ma igazán böki a csőrömet. Ami böki a csőrömet. Egy új rovat a Morning Show-ban, ahol felszínre kerülnek azok a dolgok, amik leginkább irritálják hallgatóinkat. Mint például... Kassa Tibi. Jó, és esetleg valami más? Nem Kassa Tibi. Ami böki a csőrömet. Egy új rovat azoknak, akiket Kassa Tibin kívül valami más is idegesít. Ami böki a csőrömet. Mert higgyétek el, nincs, amiben ne tudnánk beleverni a csúfot. Nem tudom, mennyire találkoztok azzal, hogy a takarékosság most már egyre inkább betör mindenhova. Tehát mindenütt próbálnak kevés áramot, kevés vizet, kevés, tehát mindenből keveset. Tehát hogy érzékelitek ki? Takarékos típusok vagytok egyébként? Tehát mindenütt oltogattad a lámpát, például Balázs. Kimész egy szobából, puf, már leoltani. Arra figyelek, igen. Éjszaka nem húzom ki a főcsatlakozót, és áramtalítom a házat, tehát ilyet nem csinálok, de ne égjen fölöslegesen, azt igen. Erre nagyon azt nem szeretem. Ez igen. A piszoár 100 millió liter vizet. Hát én olyan piszoárba, ami nem ment meg legalább egy-két kihalásban lévő fajta ki. Már kipusztulás, hát és oda közelben nem olyan. És így ki van ráírva, hogy köszönjük. Köszönjük, így van. Köszönjük, belugás. Köszönjük, hogy ő se pisilt a piszoárba. Így nem kell elhúzni. Köszönjük, hogy megint mellé pisiltél, Tibi. Így van. A következőre lettem figyelmes. Mostanában a hipermodern és nagyon, nagyon puccos ilyen szállodákban, wellnessekben, itt ott, amott, kialakult egy nagyon ilyen környezettudatos gondolkodás, miszerint a fotocella tért hódított. Ez a következőképpen kell elképzelni. Bemész, nincsen lámpakapcsoló, ezt nyilván tudjátok, hanem a mozgásoddal oltott föl a lámpát. Na, ekkor elhelyezkedsz, beülsz a vécébe, beülsz egy ilyen kis kabinkába. Lerántod a sötétben? Hát ugye ott készülnél ugye valamilyen attrakcióra, de hát ugye nem esel csak úgy neki ilyen ormótlan módon, hanem hát előtte azért Facebookon egy-két üzenet, egy-két SMS ennek, annak, esetleg egy játszma póker, és azt mondod, hogy akkor jöhet a nagy menet.
Na most ekkora fotocella úgy dönt, hogy a kiosztott áramfejadagot most rátszünteti. Na most ebbe leoltja rád a lámpát, ott ülsz vak sötétben. Na most ugye az a kellő mozdulat sor, amivel ezt vissza tudnád oltani, ezt nem tudod benne megtenni. Megpróbáltam visszaoltani a lámpát, nagyon masszív hadonászás. Itt vagyok! Mentsetek meg! Figyelj, nem tudod feloltani a lámpát. Tehát ott ülsz vak sötétben, a telefonoddal próbálsz így magadra világítani, nyomorultan, hogy hol vagyok. Figyelj, tehát egyrészt ez sanztalan. A másik része az, hogy kijössz innen, nagy nehezen kimenekülsz, visszaoltodik a lámpa, negyed óráig pantomimozol, mire egy deci vizet kiizzadsz a csapból. Megvan ez a mozgásérzékelő? Folyamatosan, igen. Pantomimozol neki, és mire a mozgásérzékelő szappantartóból kiszedted a mozgásérzékelő szappant. Tehát, hogy figyelj, tehát én azt mondom, hogy inkább hazaviszem. Tehát, hogy komolyan, ilyen luxus helyen nem megyek. De én mit mondjak? Én a méreteimből kifolyólag meg sem mozgatom a fotocellát, tehát nem észleli, hogy van mozgás bent a lakásban. Nem oltodik fel semmi. Alatta maradt a cella inger küszöbének. Szóval félve kérdezem meg, hogy a fotocellák térhódítása a pucos nyilvános vécékben jogosan böki-e a csőrömet? De az, csak bocsánat, mielőtt megadnánk, és akkor hogy volt, hogy letoltgatjával pókjárásba kimentél? Végighúztad magad a szőnyegen? Vagy hogy kell elképzelni? Kimentél, kitotyogtál a kis gatyót, vagy kitipettél, és elkezdtél ugrabugrálni az előszobába? Nem, fölhívtam a bátyám, hogy gabesz, baj van, Bréko. Egyes számú vészhelyzet, egyes számú. Már megint leoltódottál a villany? Igen, egyes számú Bréko. Tehát nem áldoztad föl az üldögélés, nem hagytad, hogy belerondítson. Nem, hát meg, ott, igazából megvártam, míg bejött valaki. Kérlek Istenem, küldj valakit. Te mit csinálsz is? Jogos, megadjuk. Jogosan büki a csőrömet, a fotocellák térhódítása. Jogos. Nyilvános vécében. Jogos? Jogos. Három. Jó, csak közben arra gondolok, hogy mindjárt 9:30, és hogy picit talán túlságosan hosszan beszéltél erről a fotocelláról. Azért? Mert ma esetleg nincs témád. De van! Ez sosem menekülő pálya, csak próbálom tartalmasan eltölteni veletek az időt. Egy hírből indítanám ezt a mai kis témát, ugye találkoztam egy nagyon izgalmas kis jelenséggel, ez a videó, ha minden igaz, előtted is van. Egy amerikai járaton, egy repülő járaton egy következő dolog miatt kellett kényszer leszállást végrehajtani, mert egy nő egész úton Whitney Houston dalokat énekelt, és ezt nem akarta abba hagyni. Emiatt le kellett vele szállni, ez nagyon-nagyon vicces videó egyébként, itt is van most ebben a pillanatban Balázs előtt, hogy éppen vezeti ki a nőt, és ő ekkor is rendíthetetlenül az I Will Always Love You-t énekli. És közben is énekel? Miközben most vezeti ki, figyelj! Most vezetik ki. Ugye látunk egy repülőt belülről, áll a repülő, és már rendőrök vannak fönt. Igen, ez elég rossz minőségű videó. De látni fogod, most hozzák. Hozzák a nőt, elől megy a rendőr, ugye a sorok között, ahol a stewardessek szoktak. És le kellett szállni a gépnek ezért? Figyelj, ott jön, ott hozzák, figyelj, I will always love you. We'll always love you. De nem jó. Nem énekel szépen. Neked lesz egy repülőről, hát ez miért baj, hogy valaki always love you-t énekel? Hát ezt akartam mondani, hogy egy kis szolgáltatás, ezt egy plusz szolgáltatásként kéne megélni, nem egy jó Whitney Houston. Hát attól függ, hogy hova repültök. Hát jó. Egy jó tájföld, gondolom. Ha valaki azért... most megértést, tehát azt gondolom, hogy hidd el, te 4-500 méter magasan a legkisebb bajod az lesz, hogy Whitney Houston dalokat énekelje. Tehát, hogy... Jó, ez jogos, de fordítsuk már egy picit komolyra, repülsz valahova, ott ül nem tudom hány ember, aki siet valahova. Tehát be kell állítani a gépet, és le kell szállni azért, hogy leszedjenek egy nőt, aki egyébként Whitney Houstont énekel. Jó, mit csinálsz vele egy 8 órás repülőúton? Hát megverik a többiek, ezt le kell szedni. Én nem egyszer énekeltem már Whitney Houstont repülőúton, és sose kellett leszállni. De tőle kérték, igen. Sőt, de nem, tehát egyrésztről szerintem ugyanezt akartam, hogy egy picit túl reagálták, nem? Picit túl van reagálva. Tehát ugyanakkor meg én ezt egy másik irányból is meg tudom közelíteni, hogy én például a világhírrel kacérkodok már hát gyerekkorom óta. Hát az sose jutott eszembe, hogy 10 km magasan elkezdjem tolni megállíthatatlan. Nekem így jó. Hullócsillag, és az összes híradóban értettem. Egyébként minél ott lettél volna? Hát nem, a legnagyobb dolog, le kellett szállni, mert egy ismeretlen fura testalkatú férfi fura dalokat énekel 10 km magasan, az összes híradása benne, figyelj, hát onnantól kezdve világhír. Hát nem. És mennyit hagyták énekelni arról, nem szólt a hír, hogy egy órát, kettőt? Nem, 3-4 Whitney jelenleg. 3-4 Whitney, és egyből visszafordul a gép, és plusz egy Greatest Hits album. Hát hogyha végig az I Will Always Love You-t énekelt, amikor az elég meredek, nem?
Hát ez egyébként magyar charterjáratokon is csinálják azok, akik itt repülnek ide-oda, és nagyon félnek, és már a felszállás után nagyon részegek is énekelnek. Hát, nem szárítják le a charterjáratot. Most nem. A kék a kökény recece az mivel szebb, mint hát, az figyelj, hát én a múltkor együtt utaztam, nem fogom mondani, hogy kikkel, de egy ismert emberekről álló csapat ült mögöttem egy 2-3 sorra, ott konkrétan a leszállás alatt, ahol már azt mondták, hogy minden elektromos eszközt ki kell kapcsolni, ott a pacsirtát nyomatták valami iPad-en, de teli hangerő. És figyelj, senki nem foglalkozott rá, nem szálltak le, hát hozzájuk nem szólt. Igen, az a baj, hogy ez zárt tér, mert például ugye a héten nyilván énekelni fog majd Balázs is, hogy leplezze a szorongásait. De ezt ne fogja hallani senki, mert 400 méter magason. Hát de olyan lesz mikrofon, ha úgy csináljuk, hát akkor oda kéne mikrofon. Elveszolunk majd Gyulának, hogy húzza kicsit ki a mikrofonomban. Igen. Akkor egyet ígér meg nekem, én erről a Whitney Houston poénról már lemaradtam, de csak egy rövid refrén részletet a hulló csillagból. Tehát, hogy valahogy, tehát hogy tegyél már oda. Hát abban csak azt mondom, hogy hulló csillag. Ennyit bedobsz, azzal én meg vagyok. Picit néztem azokat a helyzeteket egyébként, ahol magas ez a bizonyos ingerküszöb, hogy miért szállítanak ki, miért, tehát hogy hol, milyen szituációból tudjuk még kirúgatni magunkat. Néztem például, hogy mondjuk akinek sokat kell eltűrni, az például a taxis, nem? Vagy a taxisnak azt gondolom, hogy nagyon, nagyon sokat el kell tűrni. Egy taxiban mit kell csinálni az, hogy jó kidobjanak téged? Kést rántani. Nem? Például. Akkor ezen meg vagyunk. Nem, ha amikor összeányod a taxit, akkor kitesznek. Sőt, ugye kifizetik veled a takarítást, kifizetik az elbukott fuvarokat is, tehát ott egy belehányás egy taxiba azért 30-40 ezer. De nem szedhet, ő kiszedhet a taxiból? Hát mondhatja, hogy szállják ki. Elnyelhezzem, hogy ez zömbéreskodás. Így kiszedhet, ha én nem akarok kiszedni. Nem nyúlhat hozzám. Persze. Beülök, és azt mondom, hogy most pedig itt egy ilyen várakozási díjjal én 50 percig a saját dalaimat fogom ordítani, akkor kiszállíthat engem. Az nem biztos. Kipróbálom jövő hétre. Ha te állsz valahol, és te kifizeted a várakozási díjat, de ha összeányod a kocsiját, hát nyilván kiszed az autóból. Jó, de amikor nem is nagyon tudsz védekezni, mi az érved, nem? Tehát, hogy mit hozol föl mentségedre? Önbíráskodás, legyen! Nehéz. Egy taxisnak sokat el kell tudni viselnie. Ugye egy általában olyan szituáció, hogy össze vagy zárva emberekkel, ugye ez a mozi, amit már sokszor elmondtam nektek, ugye ez a pattogatott kukoricával. A nagy adag pattogatott kukoricával beült a hattagúcsán, és nézd már, hogy megettem, azt hittem nem tudom megenni, az azért nézd, mert csak jó megettem. De hát ugye itt van még egy idegesítő típus, aki minden egyes filmbeli mozzanatot kommentál, az megvan? Tudtam. Sejtettem. Mit csinálsz? Szólsz? Nem szólsz, nem? Volt már rá precedens. Fölpatasz, hogy igen, hogy figyelj! Pont ugyanannyit fizettünk a jegyért, mint amennyit. Jó, de előtt az ember hátrész, hogy megnézi, hogy ki ül ott. Ezt mondtad neki, hogy pont ugyanannyit fizettünk a jegyért, mint igen, de mi nem kommentáljuk, mert mi végig szeretnénk nézni. És nem futott végig egy ilyen szánakozó röhögés, a pacsok. Tehát, hogy ilyenkor egyébként jó az, hogyha neki indulsz, hogy önbíráskodni? De többen voltunk. Ja? Többen voltunk, és éreztem, hogy akkor most ne is folytassuk a beszélgetést, hanem majd akkor a mozi végén, akkor majd dumáljunk. Ó! Na, ilyen fickos voltál. Igen. És még ahogy hívják az előadás előtt, a film vég előtt kimentek. De ez amikor a ginzenget nyomtad, nem amikor a ginzenk ura alatt voltam. Igen, akkor a korai ginzenget nyomtad. Majd ott befickosodtál, azt mondtad, hogy úgy felrajosodtál. Igen, azt hittem, hogy pisztoly van a hátában, közben meg csak merevedés. Akkor mondtad, hogy egy pár hónapig nagyon fickos volt. Terrorizáltad a mögött. Én értetted, hogyha beülsz egy moziba, és ráadásul nem keveset fizetsz a jegyért, és ráadásul kis vagy éhezve arra a mozira, és azt hallod, hogy a hülye gyerek két sorral lejjebb áll, folyamatosan kommentálja a dolgokat, meg lesajnálja, meg én azt szeretem a legjobban, amikor kellemetlen. Igazad van, azt hiszem a legjobban, amikor egy félős filmet nézel, és ül a nagy darab kopasz, aki úgy kompenzál, hogy elkezd hangoskodni. De tudod, hogy azért hangoskodik, mert mindjárt összetolja magát, nem? És nem bírja csöndbe kívánni, és megölik, nem ölik, vagy egy olyan horror jelenet történik, amikor már egy perce ülsz, belefeszülve a székbe, és akkor elkezd hangoskodni, nem? Igen. És az egész azért van, mert úgy elkezdett félni, és de nem tudom másik oldani a szorongását. Tehát, hogy alapvetően például tényleg egy ilyen konfliktus kerülő ember vagyok, de halálosan felidegesítő, tényleg. Szóval annyira primitív dolognak tartom a folyamatos kommentálást, hogy ez hihetetlen. Azt szereted, amikor előre mondja, hogy mi lesz? Úgyhogy nem tudja? Megpróbálja kitalálni. Na most figyelj, mondom, hogy... De most jobbról, de hülye. Tudod, ez amikor beülsz a hatodik érzékre, és mondd ezt, én így ültem még a hatodik érzéket. Figyelj! Valaki negyedik percben felkiált, hogy már halott!
De várj, én meg... És így... Te is? Igen, rohagy, mert már meghalt. Tudom. Meg... Érted? És ott ült 200 ember így, hogy kösz. Kösz, te só. Ez most nagyon jó tett. Ez nagyon jó tett a bozikat. Én úgy mentem el, hogy egy ismerősöm közölt, hogy figyelj, nézd meg, mindenki nagyon nagy film. Én esküszöm, hogy a végig nem jöttem rá, hogy végig halott. Rohagy meg, és tudod, hogy beülsz egy filmre, mert csak ez az értelme megnézni. Jó, de egyébként ez a fajta önbíráskodás, ez mehet? Tehát ilyenkor nem az van, hogy ennek van egy hivatali útja, hogy szólni kell a mozigépésznek. A mozis néninek. A mozis néninek. Ellenlámpával világítson a szemébe. Vagy a mozirendőrnek, aki a ez mozirendőrnek. Ez már nincsen. Pedig ők azért rendbe tudták szedni a nézőséget. Igen. Nem beszélget, nem szemettel, helyére ül. De nem oda ül, ide szól a jegye? Nem ide szól, menjen lejjebb kettővel. Ez nem is ez az előadás, fáradjon ki. Nincs, persze, Florian mozi, Ben mozi, hát ezeket Bartók, hát ezek nagyon jók voltak. Egy másik kérdést fölvet még bennem ez a leszállítás dolog, ugye, hogy itt egy olyan helyzetben vagy, ahol sokan utaznak vele, tehát ez ilyenkor ilyen közterületszerű, vagy nem tudom, tehát hogy ilyenkor közszemélyem sértés van, ugye? Tehát hogyha például mondjuk, én félem ezt, nem én, de mondjuk valaki kicsit úgy meglengíti a ruháját, akkor mondjuk egy repülőről ugyanúgy leszállítanak, hogy öltözzél már fők. Tehát hogy van még, ez a közszemélyem sértés, mint buli, ez van még? Hát, szerintem ezért nem szállítanak le Magyarországon biztos, nem Amerikában igen. Hogyha kicsit ott... Igen, tehát ott levetkőzöm mesztelenre, és elkezdesz randalírozni a repülőn, ott igen. Ezt nem nézik jó szemmel. Mondjuk én ugyanezért hálás lennék a villamoson. Most komolyan, meg autóbuszon, amikor azt látom, hogy póló nélkül. Komolyan? Na most felül... azzal mi a baj? Hát például azt, hogy azzal az a baj, amit látsz utána, a háttámlán. Jó, most egy kis foltocska, hát. Ne dőj hátra, ülj le így előre. Nem én vagyok a... miért kell hátra dőlnöd? Nem érzed, hát akkor rá, ha félmeztelen vagy, inkább álljál. De miért nem szállt föl félmeztelen? Szálljon föl félmeztelen. Meleg nem? Van. De akkor ne üljön le. Ma ne üljön le, igen. Vagy ne dőljön, ja igen, tehát vagy ne dőljön hátra. És nem ellettem kapaszkodjon. Melyik is ne pont a hónajáig. És ne legyen annyival magasabb, hogy pont a hónalja, az orrammal van egy vonal. Vagy a homlokodat kicsit finoman bedörzsöli a hónalja. Meg ha kipróbáltad, akkor csinálsz magadra egy fotót, megnézhetnéd, hogy nézel ki hajjal, tudod? Istenem, nyáron hányszor adok hálát a sorsnak, hogy nem kell tömegközlekednem, de tényleg. Hát az a saját kocsidban egyébként bármit megtehetsz? A saját kocsidban mi a határ? Nincs. Nem, kiszállíthatja magát a félmeztet. Van, amikor kirángatom magam, és nagyon leszúrom magam. Egy rendőr meglátja, hogy jó, mondjuk csak fölülről vagy fölöltözve. Semmi köze hozzá. De miért egy kisgyerekben néz, az ugyanúgy egy közszemélyre. Hol néz be egy kisgyerek a kocsitba? Hol néz be? Mikor volt a Sebestyén Balázs? Mikor volt utoljára, amikor egy kisgyerek benézett a kocsitba? Hát nem néz be egy kisgyerek a kocsitba. Figyelj, az a te kocsid. Jó, hát ilyen annyira lapos, hogy oda bárki benézett. Nem véletlen. Ez nem is kocsi, repülő, középen van a botkormány. Nézd az anyja, hogy rángatja. Maradjunk annyiba, hogy engem nem véletlenül... Átvette a másodpilóta, figyeld már! Maradjunk annyiba, hogy engem nem véletlenül tiltottak az ének iskolája forgatásokról, de a lényeg az, hogy akkor a saját kocsidba bármit szabad? Igen. És hogyha ott egy kicsit mondjuk egy huncutkodsz mondjuk, tehát most még, hogy egy ilyen irányba elvigyem, azért se szólhatnak, hogy te huncutkodsz a saját kocsidba mondjuk a pároddal? Nincs nagyon hozzá köze. Ha az oktogon közepén parkolsz le, akkor az kicsit cinket. Igen, hogyha bemész a bazilika elé, és ott huncutkodsz. Igen. Te tényleg? Nem tudom, az olaszok csinálják, ilyen újságpapírral így körbe újságoznák, és akkor utána nem. Akkor nem szólhatnak. Akkor nem szól a rendőr, nem. Ha eltakarod, akkor nem szól. Tehát, hogyha mondjuk nekem az Asztórián támadna kedvem huncutkodni, akkor csak annyi, hogy a napi sajtóval egy picit blokkoljam körbe az üveget, és meg vagyok? Igen. Ezért a válaszért jöttem. Innen irányozottuk. Hát fiúk, ennyivel tudtam szolgálni már egy jó már indulós késztem. Hosszú, vagy presszú, vagy teljes kávé a nagy repülés előtt. Egy elindulós kávéra vagy nem? Arra gondoltam, hogy indulásképpen elfogadom. Legyen ez egy jó kis taps indulós kávé helyett, jó? Mit szólsz, milyen nagy tapsot kaptál ma? Jogos volt a taps és a sikomé. Itt van ő is. 3-4-10, pontosan 7 perc múlva mindjárt jövünk a nap legjobb pillanataival. Ez itt a Morning Show. 3-4-10 lesz, pontosan 2 perc múlva szép reggelt kívánunk mindenkinek. Csornán a Győr felüli körforgalommal lerobbant egy kamion, és úgy néz ki, hogy elindult a nullás, úgyhogy szerintem szépen lassan, akik áldogálnak még azok előbb-utóbb érezni fogják, hogy az eleje már megy, és akkor elindul. Semmi nem még... volt, hogy 2 órát át. Igen, egy laza 2 óra szegények. Azt a mindenit. Igen. Komolyan mondom, embert nem irigyeltem még ennyire, mint magamat. Jaj, gyerekek, semmi baj nem lenne ezzel, ha nem lenne a tériszony. Komolyan, tehát nekem ez az egy félelmem van, hogy egyébként egy jó élmény lesz majd biztos. De a tériszonnyal nem tudom, hogy azzal mit tudok csinálni. De nem lógni fogsz a semmiben, hát lesz alattad egy repülőgép. És lesz talaj a lábom alatt. Igen.
hova kötik ilyenkor, nem is tudom ezt, hogy lehet megcsinálni. Előre, hátra, vagy a szárnyra, vagy elő a propeller fölé, valahol a pilóta közelébe? Azt nem tudom, de életbiztosítást az kössél. Ki köt erre, Jan? Erre? Miért? Tehát miért ne kötne? Senki. Kötök egy gyöngyhalászbiztosítás, csak nehezen lesz megideologizálni, hogy egy gyöngyhalászbiztosítást kötöttem, mit csináltam a levegőben? Na vegyél föl búvárhovát, fölkapott a gép. Megmondom, hogy a magasról akartam, vagy igen, fölkapott a gép. Oltáshoz. Így a vizet. Vizet vittek oltáshoz, és benne voltam a tóba, aztán fölkapott a gép. Csak van valami, majd utána nézzük, beütöm a Google-ba azt, hogy kamikaze biztosítás. Igen, Csabi, hello. Jó reggelt, szevasztok. Hát azért sokat nőttél a szemembe, ahogy dagadó mellel ellökted a lehetőségtől ezeket az embereket. Úgy kapcsoltad a mikrofonjukat, és mondom, majd én akarom! Pont úgy tűntem, igen. Már most hős vagy. Igen. Jó, azért a Feri lóg egy helikopterem majd. Érted. Tehát, hogy azért, itt még azért lesznek érdekes dolgok. Jó, de hát ez nem biztos, hogy így fel tudsz szállni. És Feri kicsit... Feri kicsit berág, így megfogja, hogy a kezére tekeri egyszerre a kötelekbörgetét, elkezd velem szórakozom, rohadék, és átdobott Farkashegyre, vagy mert honnan repülünk, mint a Buda ősre, vagy nem tudom, Szentendrére, vagy Esztergomba, valahogy áthajított, tudod, azért az szép. Velem nem cicózva. Négy van, aztán fölmászik a szabadságszobor tetejére, és harcol a grippenekkel. És egy szőke nőt tart a kezébe. Megmentett. Csicsolira. De srácok, hogy egy mondatban azt meg tudjátok fogalmazni, hogy és akkor ezt miért? Ezt egyébként mi is beszéltük, hogy mi olyan ötletekre gondoltunk tényleg, hogy mit tudom én, lemegyünk a föld alá, vagy valami durvát csinálunk, de hogy ami nem ilyen, csak aztán szűkítettük a hallgatók által, és ez tűnt a leginkább megvalósítatónak, illetve két dolog közül lehetett választani, a hidak közé kanopipálya, és ez, és akkor inkább azt gondoltuk, hogy ezt talán azt gondoljuk, hogy könnyebben megvalósítható, ha egyáltalán ezt meg lehet csinálni, mint az, hogy mondjuk a Jani átmegy a Duna egyik oldalról a másikra, vagy az egyik rakpartról a másikra. Még mindig nem értem, hogy miért, de hát... De csináltunk volna kevésbé kockázatos dolgokat is, mint mondjuk, amit te hétvégén, hogy fekszel a flekkensütő mellett. Én Budapesten voltam turista, mit akartam? Igen, mit csináltál? Hát kimentem a Városligetbe, másnap meg a Dunapartra. Na, az sem. De a családod tudta, hogy ott kódolok? De vittem magammal őket. Ja, tényleg? Most ettünk hekket, meg sült kolbászt, turisták voltunk Budapesten. Városligeti tó, körbejártuk. Ugráló, stb. Tehát a gyerekek azért jól érezték magukat, fogyott némi fröccs, némi sör, és hát másnap ugyanez a római parton. Az se veszélytelen, ha rég volt kint a kölyál. Hát vicces, egy jó hack. Igen. Na jó, és egyébként? Mi újság? Boldogság van. Igen? Persze. De miért? Hát egy ilyen boldog után. Igen, te egy nagy kerti partizós vagy állandóan, meg egy nagy baráti összejövetelek, nagy meg család, sok gyerek. Reklamálok, hogy vigyetek magatokkal, most nem visztek, és ennek örülök. Erre a repülős. Ja, hogy erre most nem jössz, igen. Na jó, van. Hallgatom viszont. Adásban lesz mindenképp. Hívjuk a naphallgatóját. Olyannyira adásban, hogy szerintem ezt a jövő héten egyébként meg is kéne csinálni. Mert utána meg hát, Harley meg levonulás, nem? Ne vegyük fel egy nappal korábban, aztán majd megnézzük, hogy le akarjuk eladni. Vágva? Aha. Morning show! Az bizony, jó reggelt, hello! Sziasztok! Szia! Hogy hívnak? Tibi. Tibi, szia Tibi, jól vagy? Jól vagyok, Balázs, jól vagyok. Merre vagy? Látom, te nem nagyon. Merre vagy, Tibi? Oroszlányon. Oroszlány, dolgozol éppen, vagy hol kaptunk? Igen, igen. Mit csinálsz? Lakatos műhelyben vagyok. Lakatos üzemben. Jól van, hogy lakatos műhelyben. Oké, egy rövid SMS-t írtál nekünk, ugye a repülésről beszélgettünk már elég sokat, adtál nekünk még egy ötletet, hogy kit vigyünk magunkkal és miért. A kaszát is vigyétek fékező ernyőnek. Ezzel mi elgondolkozunk, köszönjük szépen. Nagyon szíves. Hát gondoltam, a szájában van, megfogja az ernyő. Dég a repülőt, hogy ne legyen olyan gyors, tudod? A kasza itt tordít, értettük, nem kell elmagyarázni. Enélkül is egyértelmű volt, így, hogy megmagyaráztad, még jobban tetszik, igen. Hát valahogy, amikor igen, ásításra bírjuk majd, és akkor lefékezzük. Persze, ne unja magát, tudod? Igen. Jó van. Na, küldjük neked az ajándékcsomagot. Köszönöm, köszönöm. És kitartás, Valás, nagyon szurkolok neked, hogy sikerüljön a mutatvány. Gondolom mennyire. Persze. Köszi, ciao, hello, hello. Sziasztok, hello. Hello, hello. Na jó van, Csabikám, remek zenék? Még egy kérdés, hogy te választod a pilótát, vagy azt úgy adják? Mert hát már tesznek javaslatokat a hallgatók, tehát megszavazhatják. Jó besenyeit. Mi szerintem nem, hát azért ilyen szinten nem tudjuk, hogy pelki, tehát arra azért olyan engedély kell, meg... Az se baj, ha kettő van, nem azért az se baj, álmosodik. Igen, szemét. Az se baj, ha Porsche vezet először ilyet. Igen. Szóval eljött a nagy nap, ugye ígértük
nem a miénk, de ígértük sokszor, hogy jön a Depeche Mode, és eljött. Itt vannak. Magyarország meglepetés. Ma este lesz a koncert, és hát az újdonságot, a Heaven-t ennek megfelelően le is játszom a következő órában. De jó. Milyen napra kész, nem? Ma Depeche Mode, és ott egy Depeche Mode. Annyira. Hát egy boldogságban, szeretetben eltöltött hétvége után. Csoda, hogy ilyen. Igen. 555-5500, ez a telefonszám, itt tudtok dalt kérni. Csabitól mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! Ciao, ciao!